Támogasd a Vakondok dokumentumfilm sorozat 6. részét, és ismerd meg a 80-as évek egyik leghihetetlenebb, mégis alig ismert történetét a magyar gyártású otthoni számítógépekről és a rajtuk és nyugati társaikon még mindig aktívan alkotó közösségről. Ez még 82-ben volt, én a László gimnáziumban jártam, igaz, akkor még nem szent volt, hanem még csak első. És volt ilyen számítógépes szakkör, és először ilyen PTK 1050-es ilyen programozható ilyen számológép volt, azon tanulgattunk itt programozni, 50 lépést tudott megcsinálni, és akkor utána, amikor ez már ment a fizikatanárunktól, illetve nem a fizikatanárunk volt, hanem később lett ő ilyen fizika-fakt tanárunk, azt tartotta ezeket a vackokat, és akkor ott voltak ilyen berakva ilyen üvegvitrínben 4 lakat alatt, tehát volt ott egy Spektrum, 16 kilobájtos, tehát így majd azért fiataloknak fordíts le, hogy ez olyan, mint a Pico meg a Nano, de hát kilobájt, nincsen ilyen mértékegység. Na mindegy, és a lényeg az, hogy akkor hát tartott ilyen teljesen saját szakállal, egyébként szakállás is volt, Pap Lászlónak hívták, tehát valamikor most ment nyugdíjba Lászlóból. Lényeg az, hogy teljesen a saját szakállára tartott ilyen programozás történeteket. A lényeg, hogy aztán beszerzett ilyen ZX81-est, tehát nem tudom, hogy ezt veszed, de az nagyon jó volt, 1 kilobájtra volt, aztán volt egy ilyen vacak, amit hátulról rá lehetett dugni, egy ilyen cartridge, és akkor 16 kilobájtra föl lehetett bővíteni, tehát nem tudom, egy dimet így dimenzionáltál, és akkor már azonnal is kifagyott, hogy na mindegy. És a lényeg az, hogy akkor aki valamilyen affinitást mutatott a dologhoz, az utána hozzáférhetett a Spektrumhoz, és akkor azon már volt ilyen csodák voltak. Aztán lényeg az, hogy apámnak egy csomó ismerőse, meg ilyen 56-os dobbantottak, volt, aki Angliába élt, volt, aki Kanadába, és akkor 83-ban vagy 84-ben egy nyáron. Tehát akkor még ilyen tilos volt, de most nem merüljünk bele ezekbe a politikai maradságokba. Lényeg az, hogy darabokba behoztak egy Spektrumot. Én meg otthon összeraktam magamnak, és akkor onnantól már volt egy Spektrumom. És akkor ott aztán hoztak hozzá egy pár programot, és akikkel meg találkoztam, általában jóval idősebb emberek, tehát én voltam ilyen 14 éves, 15, és mint a 35-40 éves emberekkel, apám tévészerelő volt, akit ismert ott a lakótelepen, tehát neki is van a Spektrum miatt, rögtön megemlítette, és akkor átbaktattam a jó emberhez, és akkor elcseréltük, amink van. Például az egyik ilyen jó ember, az a Ferihegyen dolgozott, a Liszt Ferihegyen, tehát így, hogy tudják, hogy miről van szó. Ferihegyen dolgozott, nem tudom, ott is valami elektronikai volt, Szűzmárja, és ott meg azért ugye eléggé mozogtak ilyen Stuvik, meg ilyenek, azokkal lehetett behozatni ilyen cuccokat, tehát és neki elég sok ilyen programja volt, az volt ilyen starter kit nekem, és akkor meg tudom, akkor lett olyan 200-300, és akkor utána meg nekiálltunk cserélgetni az iskolába is, tehát így nem csak én voltam ott egyedül, tehát mit tudom én, 10-12-en az érdeklődtek a dolog iránt. Azt ennyi, tehát így kezdődött, tehát így igazából én Spektrummal kezdtem, tehát így a Commodore 64 az már csak mert csak miután leérettségiztem, és elmentem, muszáj volt elmenni dolgozni, mert különben elvittek volna a gonosz emberek közveszélyes munkakerülés miatt. És akkor az LSI alkalmazástechnikai szolgálathoz került, hát nem kerültem, hanem anyám, tehát úgy volt valahogy megcsinálva a dolog, hogy ha nem jártál főiskolára, tehát nem mentél tovább tanulni, akkor szeptember 15-ig el kellett volna menni dolgozni, de ezt még én októberben sem abszolváltam, tehát ilyen titokban így óvakodtam, ami nem volt nagyon jó, mert ilyen punkbrigáddal mászkáltunk le föl 10 méterenként igazoltattak, de mindegy, és lényeg az, hogy anyám az járt az LSI alkalmazástechnikai szolgálat igazgatójának a titkárnője fodrászkodni, anyám női fodrász. És akkor mondta, hogy hát akkor ott valamilyen ilyen számítógépes munkát, akkor majd és akkor el kellett menni felvételizni, és akkor rá akartak sózni a kiadói osztályon valakire, aki nagyon nem akart, ő nem akart oda senkit, különösen nem ilyen kis pályakezdőt, meg ilyen mama kedvence valakit,
Csak aztán utána eljött meghallgatni, én ilyen kis szemtelen gyerek voltam világéletemben. És akkor hát az igazgatónő elkezdett kérdezgetni, mit tudom én, olvastam az ő könyvét, az egyszerűen a számítógépről. Tehát, hát mondom, olvastam, tehát meg is, azt is megkérdezte sajnos, hogy mi a véleményem róla. Én meg is mondtam a véleményemet, olyan 19 éves, mert én úgy döntöttem, hogy én nem akarok dolgozni, valami mást fogok én dolgozni. Akkor ott úgy, hát ott elég csönd lett, de annyira elkezdett röhögni a leendő főnököm, hogy mondta, hogy akkor ez a gyerek kell neki. És akkor oda fölvettek oda dolgozni, igazából valamilyen ilyen adminisztráció, hát amit el lehetett képzelni 1986-ban adminisztrációként, tehát ilyen, mit tudom, egy Commodore 64-esbe kellett, hát ugye az LSI ATS az a 2 darab ilyen számítógépes könyvkiadó volt, tehát az akkori számítás egyik a színvonalán, a Novotrade, de hát valamit mondtál ilyesmit is, hogy már ott is mozogsz, meg volt még az LSI. És hát gyakorlatilag egymás konkurenciái voltak, de hát ugye annyi mindenről volt írni való, hogy szépen leosztották egymás között a piacot. Na mindegy, és akkor gyakorlatilag én az LSI-nek a kiadói főosztályára kerültem. Főosztály, hát volt egy darab főnököm, meg volt a főosztályvezető, volt egy darab ilyen titkárnőszerűség, meg az anyja a könyvelő. Tehát így ez volt a főosztály, és akkor én oda kerültem, mint ilyen wrestling. És gyakorlatilag az volt a feladat, hogy egy Commodore 64-esen vettek valami nagyon sok pénzért. Tehát amikor meghallottam, akkor elkezdtem csuklani egy ilyen valamilyen adatbázis kezelőszerűséget, és gyakorlatilag arról volt szó, hogy akkor ez ilyen nagyon mély szakmai könyveket, azt majd el fogják küldeni, hát ugye ez még ilyen elvtársak között volt, akkor mindenféle ilyen MGTS-nek, meg anyám kínja, hogy akkor vegyenek, és akkor volt egy ilyen papíron, le volt gépelve, egy 30 vagy 40 ezer ilyen mit tudom én, de tényleg ilyen MGTS-nek a főnökei, meg ilyesmi, és akkor azt kellett így rögzíteni a Commodore 64-esbe, iszonyú lassú volt, Basicbe volt megírva az egész, tehát ezt gyorsan átírtam, tehát így, ez így nem lesz jó, és akkor az lett volna, hogy ezt a 30 vagy 40 ezer címet így fölveszem, és akkor MPS 801-es nyomtatón ilyen etikettekre kinyomtatják, és akkor mindig a reklámanyagokat, azokat így tudják küldeni, és hát most még ezt a 40 ezeret kinyomtatta, tehát ilyen, az például nem volt rossz, de ugye ez volt nekem kiírva a munkatervnek, ilyen 1 évre, és akkor ilyen 5 hét alatt így végeztem ezzel, és akkor mondtam, hogy mit csináljak. Csak közben ugye arról volt szó, hogy én ott találkoztam ilyen figurákkal, akik ott írogatták ezeket hát például Dr. Úri László például, az nagyon sokat írt ilyen Commodore 64-es történet, tehát szerintem a legnagyobb példányszámban eladott ilyen magyar számítástechnikai könyvbe, amit a Commodore 64-esről írt. A 7. kiadásban ki is javítottam neki a hibáit, amiket mondta, hogy köszi Laci, a Dr. Úri László. Mindegy, azt a lényeg az, hogy közben találkoztam ezek a figurák, hát mondom, ilyet én is tudok, ráadásul meg hát nekik is volt ilyen 1-2 starter kitük, meg akkor már nem starter volt, akkor már mindenkinek volt 5-6-800 játéka, Spectrumon, Commodore 64-en, ha már úgyis tudtak a Commodore 64-ek, akkor nekiártam ott azzal is csereberélni. Azt gyakorlatilag hát mondták, hogy akkor nem akarok-e beszállni ebbe az évbe. Hát már úgyis itt vagyok, és nincs mit csinálnom, akkor beszálltok ebbe. Azt akkor rájöttek, hogy én egy kicsit jobban írok, mint 11 de mert én elolvastam előtte egy 3-4 ezer könyvet. De már nem ilyen szingli fejvadászokat, hanem Móricot, Mixát, Moldovát, tehát így, és akkor az menetközben meg rejtőd. És akkor azt menet közben meg lehet tanulni, tehát hogy kéne kinézni ennek a dolognak, és akkor mondták, hogy akkor írjak. És akkor mit tudom én, valami spektrumos könyvbe kellett írni, valami vackot, mondták, hogy hát hány oldalt akarok írni? Hát kell, hát írjak, amennyit akarok. Ja, jó, hát akkor tehát beszélni azt tudok, tehát írásban is, és akkor mit tudom, valami stratégiai játékról írtam, ott valami végigjátszást, azt szétrögték az agyukat, mert ugye unalmas ezt hogy gépelgetni, tehát akkor inkább magamat is szórakoztattam, és akkor mondták, hogy na akkor ide be kéne szállni ebbe, és akkor elkezdtünk ilyen, hát gyakorlatilag a kiadói főosztály akkor állt át arra, hogy akkor tudjanak nyomdailag sokszorosítani akkori profi módon, úgyhogy ez valahogy ki is nézzem.
tehát a nyomda felé le tudjunk adni egy olyan dolgot, ahogy mi azt elképzeltük. Tehát a nyomda kezdje ott kiszedni, mert korábban az volt, hogy ilyen MX80 Matrix printeren, majd fordítsad le, tehát legyen egy ilyen footnote, hogy az mi volt. Tehát így azon lett leadva a nyomdába, és olyan borzasztó végeredmények születtek ilyen 3-4 ezer példányba kinyomva. Na mindegy, és akkor lényeg az, hogy akkor utána ugye, 64-en ott volt az EasyScript, akkor én azzal ott összetördelgettem, akkor lettek illesztve ott ilyen Robotron, elektromos nyomtatók, tehát annak szép volt a betű mintája, de hát ez egy elektromos, nem nyomtató volt az egy írógép volt, csak volt rajta egy csatoló, azt akkor arra lehet illesztve, és akkor 6 perc alatt kinyomtatott egy oldalt. Tehát ilyen... De viszont jól nézett ki, tehát így ezzel nem volt semmi gond. Na mindegy, ezt végül is így kezdődött, tehát egy csomó ilyen nem tudom, de általában havonta legalább 8-10 könyvet így összetördeltem, meg összeraktam úgy a nyomdának, hogy menet közben megtanultam nyomdászkodni, tehát így jó, az később jól jött, tehát így, mert végignéztem ugye a nyomda, hogy változik menet közben, mert utána jöttek ezek a levilágítók, de mivel, hogy nekem már újat akkor nem lehetett mondani, akkor így gyorsan átálltam arra, azt utána meg már most mindent megírsz PDF-be, mert a levilágítóktól visszavette ez az Adobe nevű maffia. Gyakorlatilag arról volt szó, hogy először a legelső szerintem, ami megjelent, az a 1001 játék ilyen C64-re, akkor még nem volt sorszámozva, és ez rettenetes pénzt csinált ez a cég, úgyhogy gyakorlatilag nulla befektetéssel, mert arra emlékszem, az 1001 játék, azt így meg is tudom neked mondani, hogy 45 000 példányba adták el. Tehát így ilyen összehasonlításképpen nagyon elégedett volt a Magyar Narancs, amikor kiadták a Hunter S. Thompson-tól a Félelem és Reszketés Las Vegasba, és 5000-et eladtak belőle. Na, ez akkor elment 45 000-be, de ez csak az első volt. És akkor mit tudom, 4-6-8 forint volt, ugye az állam támogatta a könyvkiadást, 4-6-8 forintba került egy könyv, na, az került 99-be. Hát, csak tudod, mi volt benne, ilyen lövöldözős játékok. Hát most egyszerű ki van ráírva, vagy bónusz, akkor belemegyek, és de erről nem kell semmit se írni, akkor valami bonyolultabbról írjunk. Meg ilyen felhasználói történetekről, mert ugye az volt a gáz, hogy a nyelvtudás nem nagyon volt Magyarország. Általában pár ruszki beszélt, hát tudom, tanították az embereket, de hát senki se szerette. És lényeg az, hogy akkor hát ugye Commodore 64-esen is volt egy csomó ilyen, mit tudom, rajzoló, még emlékszem, a Geos nevezetű valamire, majdnem, almost úgy nézett ki, mint a Windows. De ugye a 64-en az egy nagyon jó kis teljesítmény volt, és akkor ilyenekhez írtunk el felhasználói történeteket, mit tudom én, ez volt a könyvnek a 30-40%-a, és akkor amit úgy hasonlítésre kitaláltunk, hogy mit tudom én, ez jó játék, mit tudom, bonyolult, akkor erről csináljunk valami leírást, ennyi. Tehát, és akkor utána az így ment így szépen sorba, gyakorlatilag ott ilyen beálltunk úgy, hogy jött a főnökasszony, tök jó, hogy mindent megengedett. Tehát gyakorlatilag nem lehetett fél méterre látni, ez egy garázsba volt, a mai napig ott vannak egyébként Computer Bus néven, illetve egy pár éve ott voltak, még láttam, mikor arra jártam. A lényeg az, hogy annyi sörös üveget egy rakáson, meg akkor még nem volt dobozos sör, tehát sörös üveg volt mindenhol, csikkek, tehát lehetett látni, hogy itt ilyen kultúremberek mozognak. Meg én gyakorlatilag ott is laktam, egy ilyen garázs rész volt, de be volt ilyen irodaszerűségnek rendezve. És akkor gyakorlatilag főnök azt mondja, hogy mit tudom én, akkor össze kéne rakni valami nagyon komoly szakmai művet, a robotika, vagy magyar, lengyel, esperanto, ilyen értelmező, volt ilyen tényleg, magyar, lengyel, esperantót, és ilyenek voltak benne, hogy már így át voltak fordítva. Tehát, hogyha valaki csak esperantó élt, és érdekel, hogy lengyelül mit jelent, vagy magyarul, így meg volt magyarázva, hogy mit tudom, byte, és akkor volt egy vonal, byte. Ez viszont ilyen írói tiszteletdíjazásba azt kifizették. De mondjuk nem nekem, tehát tőlem valami konkrétabbat vártak el. Maradjuk, hogy ez a szakmai része volt, tehát gondolom, mit tudom, akár 30-40-et is eladtak. De viszont amiből meg nagyon jól éltek, azok ezek a játékosok, amik voltak már, tehát így semmiféle információ nem. Ami volt akkor ilyen hivatalos újságok, volt ez a Mikromagazin, tehát ezt az életben nem felejtem el, hogy én értem azt, hogy ilyen 50-60 éves ilyen bácsik, tehát így még Neumann Jánossal együtt születtek, de nem biztos, hogy ha üzletet akarunk ebből az egészből csinálni, tehát minél többet el akarunk adni, akkor ugye azt kéne csinálni, amit
amit ugye elvárna a nép. Tehát egy egyszerű, én mit csinálnék? És akkor, na, hát akkor csináljuk ezt. És akkor így szabadjára engedtek gyakorlatilag ott a helyzetbe, és akkor gyakorlatilag így történt a dolog. És gyakorlatilag bejött mindig a főnöknőm, Klári, és akkor mondta, hogy akkor Laci, akkor ezeket a könyveket össze kéne rakni, és akkor mennyi idő? Akkor mondtam, hogy 2 hét, mert láttam, hogy 2 nap. Arra mindig írt nekem valami pénzt, tehát úgy, hogy ez ilyen külön pénz volt. Tehát én nem is jártam be a fizetésemért. Tehát 5 vagy 6 ezer forint volt a fizetésem, 91-ben már 10 is volt. Ez egy kicsit más vonulat volt, mert megkérdezték, hogy mennyit kérek érte. És akkor mondtam egy számot, jó. És ez a szám, ez egy ilyen szép szám volt, tehát azonnal vettem belőle egy rallylodát, mert hogy nekem kell egy rallyloda, tehát nem tudom miért kellett, de mindegy. És minden további nélkül. És akkor megkérdezték, hogy akkor ezt így tudom abszolválni ilyen 4-5 havonta. Havonta is tudom abszolválni, tehát így végül is addigra már ismerősök voltak bőven. És akkor végül is erről volt szó, meg odaírogatott már, akkor ment a 64-es vonal is, meg a Spektrum vonal is, és akkor a Rucz Lajos nevezetű figura az már az a második vagy harmadik ilyen történetet csinált, tehát ők ilyen termelékenyek voltak, meg a Lajos az egy szakmunkás képzőben volt anyagismeret talán. Ez a legalja egyébként szerintem, ez anyagismeret. Mindegy, és végül is a többi tanár között, meg ilyen egyetemista osztálytársai között azért sokan foglalkoztak Spektrummal, tehát ott azért jobban forgott ez a dolog, meg nekem is akkor már jobban forgott a dolog, tehát amit csereberéltünk, és akkor gyakorlatilag tehát így fölállt ez a dolog, mit tudom, egy 50-60-70% az legyen ilyen játék, amik ilyen komplikáltabbak, tehát mit tudom, ilyen sütem apró, mit írjunk, hát mész előre, azt lősz, az majd lesz valami, egyszer meghalsz. Tehát így, jó, de hát ugye kellenek a cheat-kódok, meg ezek is, és akkor hát ugye mi az, amit én látnék szívesen. Azon kívül meg hát akkor már úgy elkezdtek behozogatni ilyen újságokat, tehát az egyik ilyen kedvencem az IZEB 64 nevezetű újságot, ez hihetetlen figurák csinálták, de olyanokat írtak, mondom, ilyen újságot kell csinálni, és akkor miért csináljunk újságot? És akkor hát csináljunk újságot, csak akkor ne a cégnek csináljuk újságot. Most marha jó, hogy itt gyakorlatilag 56-an vagyunk ennél a cégnél, és ebből 38 igazgató, tehát mi vagyunk ügyintézők, de a produkciót az valakinek az elő kell állítania. Nem volt nekem ezzel semmi gondom, mert mit érdekel engem, tehát ez, mi van a névjegyemre nyomtatva, tehát nem érdekel. De hát miért ne csinálnánk, és akkor utána kezdtünk el küzdeni, hogy csináljunk újságot. Hát hogy ne lett volna rá piacigény? Hát most egyszerűen, vagy én dolgoztam a főosztályon, ott beleláttam az eladási adatokba. Hát most tovább vonszolva ezt az árkérdést, hát ugye akkor, amikor 4-6-8 forint, akkor volt ez, és ez nagyon rossz volt. Nagyon rosszul is volt megírva az 1001/1 játék, illetve később lett per 1, amikor már volt 2, meg 3. A 3-as az már kezdett alakulni, tehát így a másodikat is én követtem el. Hát gyakorlatilag az egészet én követtem el, csak hát akkor úgy volt, hogy ugye a pénzt azt el kell tüntetni, meg különben visszakéri az állam, és akkor mit tudom én, gyakorlatilag én olyan árat mondtam, amilyet akartam, viszont cserébe ne kérdezzem meg, hogy mit tudom én, ellenőrző rektor, és az életben nem a közelében nem jött ennek a könyvnek, csak a nevét sem hallottam ennek a jó embernek. Hát szerintem ez most sem változott. Alapvetően az akkor is úgy ment, de ez engem nem zavart. A lényeg az, hogy a következőt már 199 forintért árulták, miközben az alapvető könyv dolgok nem változtak. Most ezt abban nem nagyon láttam bele, akkor még nem foglalkoztam nyomdával, hogy ahol kinyomtatták ezeket a könyveket, az piaci alapon volt neki, vagy pedig, hogy ez ilyen kulturális anyám kínja, de mivel hogy ez ilyen államilag hátulról nyomott volt egy ilyen OMIK nevezetű Országos Műszaki Információs Központ és Könyvtár, annak volt egy kerete, és akkor ebből így leszívott egy összeget, miközben annyi pénzt csináltak, hogy rettenek. Ja, mindegy, és akkor utána kitaláltuk, hogy akkor csináljunk újságot, és most jó, hogy itt eltördelgetek így üres perceimbe, meg mit tudom én, még elszórakoztattuk mi magunkat, de más nem játszottunk. És hát akkor miért ne csináljuk, azt csináljunk újságot. Na jó, persze ez nem így volt, oda megyek, és akkor, mert amikor ezt kitaláltuk, ugye
volt egy csóka, az is ott dolgozott ügyintézőként, ez egy buszsofőr volt, hogy hívták, hogy Székely László, korábban volt buszsofőr, és akkor még volt a Lajos, az akkor gyakorlatilag a Székely az ilyen keverő ember volt. Tehát ő fölkutatta a megfelelő embereket, és akkor amikor a pénz megérkezett a megfelelő emberhez, valahogy mindig úgy közötte volt. De ilyen ügyes volt, tehát én sokat tanultam tőle, tehát lényegtelen. És hát akkor jó, akkor hogy kell újságot csinálni? Hát az már úgy, hogy ez a mi újságunk, tehát akkor megegyeztünk, hogy akkor 33%-at hárman vagyunk, és akkor elosztjuk szépen. Én így nem kérdőjeleztem akkor sem, hogy Székely, ez mit fog ebbe csinálni? Tehát így, már ezt én tudom, hogy mint hoz nekem egy sört néha, vagy megkérdezi, hogy mennek a dolgok, de azon kívül még mit fog benne csinálni. Na mindegy, lényegtelen, de ez akkor most egyszerű a történet, hogyha ti is ezzel foglalkoztok, akkor nem azzal kezdtek már előre veszekedni, hogy még kész sincs, de hogy fogjuk elosztani a pénzt? Azzal majd később volt egy kis probléma. Na mindegy, lényegtelen, és akkor utána el kellett menni küzdeni, hogy a nyomda, de akkor még az volt, hogy akkor volt cenzúra. Tehát amit mit tudom, ilyen írtunk el 1001 játékot, azt le kellett adni a művelődési minisztériumba, és tudom, hogy oktatási osztály, tehát a cenzúra. És akkor végignézték, úgy értettek egy szót se belőle, tehát ilyen robotikai tanulmányok, vagy hogy most akkor örök életpók, hát biztos ott ült valaki a AVH-ból átőernyőzve, hát valószínűleg ezzel nem akarjuk megdönteni a rendszert. Pedig volt Read over Moscow leírás is, de azt se értettem, mert hogy ugye rosszul beszélt. Jó, lényegtelen. És akkor ott volt egy ilyen 3 hónapos ilyen küzdelem, hogy kapjunk, mert a nyomda ugye nem nyomhatott ki akármit. És kellett egy művelődési minisztériumi engedély, hogy akkor ezt engedélyez a művelődési minisztérium, ezt a valamit. Na, és akkor utána itt kezdődött a bürokrácia diszkrét bája. Tehát volt egy ilyen főpecsétőr, azt életben nem felejtem, valamilyen Pálmának hívták, de ilyen, mit tudom én, ilyen Istvánfi, Hazafi, Klein, tehát ki tudja, milyen idők jönnek. Tehát lényeg az, hogy benyújtott a művelődési minisztérium, vagy 10-szer voltunk benne. Akkor tanultam meg, hogyha kidobnak az ajtón, akkor menj vissza az ablakon. És egyszerű, én úgyis vissza fogok minden nap jönni. Őt idegesítem, ő volt a főpecsétőr, tehát hogyha ő rányom egy ilyen valamit, tehát próbáltam meggyőzni, hogy a Végantal is árulta, miért beteg a magyar futball címűzért. Nekünk miért nem lehet újságunk? Egy újság mögött kell állami vagy társadalmi szervnek lenni. Jó, mi egy állami társadalmi szerv vagyunk. Milyen szerv? Hát mi vagyunk a Spektrum világ. De mi az? Hát ő a Spektrum, én vagyok a világ. Tehát így gyakorlatilag ezen a szinten folyt a történet, és mindegy, akkor sem lehet ilyesmi. És akkor lényeg az, hogy a Végantal az, akkor már nagyon idegesíthettük, legalább 10-szer voltunk ott nála, különféle beadványokkal, nem hagytuk ott békén, nem tudom, most ugye Facebookoznak ezek a főtanácsosok, nem tudom, akkor szerintem keresztrejtvényt fejtettek, és valahol nagyon el volt akadva. Na mindegy, a lényeg, a Végantalos találós kérdés, hogy a Végantal miért árulja az aluljáróba a saját könyveit, ő miért adhatja ki, én meg miért nem adhatom ki? Az könyv és nem újság. Akkor mi könyvet fogunk kiadni. Csak ma 12 példányban. És akkor így akkor sikerült így megkerülni ezt az egész történetet, és akkor onnantól kezdve minden rendben volt, elmentünk a Gyáli MGTS, mezőgazdasági termelőszövetkezet a gyengébbek kedvéért, annak volt egy melléküzemága, egy nyomda. Tehát vecsésen nyilván a káposzta izének volt valami összeszerelő üzeme, tehát na mindegy, lényeg az, hogy és akkor kérdeztek, hogy van engedély. Hát itt van az engedély, én meg én vagyok, ő meg az. Na és akkor van-e pénz? Mert hogy ugye ez egy melléküzemág volt, tehát ott gyakorlatilag a TS-ben ott nem tudom, mi történhetett, de a melléküzemágból ott mindenki jól el volt, és akkor van-e pénz? Hát mennyire gondoltatok, hogy akkor ezt kéne és akkor átmentünk ilyen izébe, hát úgy megbeszéltük, hogy akkor ezt hogy kéne nekünk leadni, mert soha nem csináltunk még ilyet, és akkor mit tudnak ők csinálni, ez volt a Spektrum világ, és akkor mondták, hogy színbontás, meg honnan tudtam volna, mi az a színbontás? Hát ugye akkor 4 különböző színből kell, jó, és akkor Lajos kivágta kartonpapírból, de 4 különböző kartonpapírból, és ez volt az első ilyen analóg színbontás. Tehát az nagyon komoly volt, úgy is nézett ki, tehát hogyha valaki akarja, meg megnézheti. Mondom, király lesz, nem mindegy, csak nyomtassák ki, mert az lényegtelen, hogy ha a számok jók, akkor mindegy, hogy szól a cucc, tehát így.
lényegtelen, és akkor mondták, hogy akkor ennyi pénz lenne. Annyi pénz? Hát annyi pénz most is van nálunk, tehát így egy centrumos szatyorban fölmutattuk a pénzt, és akkor szeretnénk itt hagyni 50% előleget. Jaj, akkor azonnal fogyasszunk kávét, egy kis konyakot bele, tehát akkor azonnal pozitívak lettek, miért meglettek a zsetont. Hát ugye mi jó kerestünk az LSI-be, és akkor utána így elkezdtük nyomni. Aztán utána, hát ugye kötelező sorkatonai szolgálatot kellett így eltölteni, egy másfél évre magához ölelt az elvtársi hadsereg, és akkor ott én elmentem katonának, de úgy, hogy alajosan megcsináltunk előre 6 számot. Tehát egy-két hónap alatt így hát mit tudom, milyen játékleírás, felhasználói program, meg mit tudom, de úgy, hogy az nyomda készen ott volt, úgy ott hagytam. Hát se srácok, hát én most elmegyek ha remélem nem Afganisztánba, ugye akkor ment az afgán háború, hát remélem nem ott fognak ledobni, tehát majd jövök. Addig meg tartsatok ki. Aztán végül is én azt elintéztem magamnak, hogy a katonaságnál is pár hónap után, tehát akkor már nagyon untam én ezt a banánt, tehát én nem vagyok, szerintem a parancsolgatnak nekem, tehát különösen nem ilyen gyerek most jött be a tanyáról, tehát így villany sincsen, és szórakoztat itt bennünket, és ott is átvezényeltek egy ilyen számítógépes olyan alakulathoz, mi csináltuk ilyen nagy számítógépeken, R40-es, 64 kilobájt, és 3-szor akkor volt a terem, mint ez. Csináltuk ilyen adatfeldolgozásokat, ilyen páncélos erők, anyagszükséglete, MSZNP taglistája. Végignéztem, amikor akkor volt, hogy az MSZNP-ből ki lehetett lépni úgy, hogy az ember nem újította meg a tagságát. És amikor még első időszakos voltam, az első 87 végén, akkor 3 napig csináltuk ennek az adatfeldolgozást, mert kb. 7-800 ezer ember volt. Amikor meg már 88 végén már leszerelő félbe voltam, akkor már nem tartott egy napig sem, mert így eltűnt egy 650 000, tehát így annyira már nem buzgott a komcsi lelkület bennük. Na mindegy, és akkor hát közben viszont meg a srácok, ugye, hát itt jött a pénz, mert egyébként nagyon jó vitték, ahhoz képest, hogy nézett ki, tehát így, hát ugye, nem is a srácok, de az egyik srác, most ne nevesítsük, hogy melyik, de elég egyértelmű, hát mondta, hogy hát akkor itt nincsen biztosítva itt az újságnak a folyamatossága, meg bla bla bla, tehát hogy akkor mond egy összeget, és akkor így, mondjak le a részem. Hát, vesztes csatában nem szállok be, mert egyébként, ha nem, akkor mi van? Mert nem írtunk ilyen szerződéseket, akkor maximum pénzre kapok. Tehát így, de jó, akkor mondj egy számot, jó, azt elfogadom, na, akkor viszont akkor most adjad. Tehát irány a bank, azt vegyük ki, vagy OTP volt akkor még, vagy takarékszövetkezet, mit tudom én. Na mindegy, és utána leszereltem, visszamentem ugyanoda, még minden ugyanúgy ment, akkor megint visszaálltam itt a taposómalomba, már 1001 játék 5 volt. Azt mondták, hogy akkor írunk Amigáról, és jó, írunk Amigáról, de plusz 4, arról is írunk, tehát semmi gond. Tehát különösen, hogy akkor már ilyen ipari tételbe írták át a 64-es játékokat, itt ugye Magyarországon ezt beszéltük, plusz 4-re, tehát így, ha nem volt a szoftverbázis adott cucc, akkor már csináltak itt a jókedvű emberek. Na mindegy, és akkor visszaálltunk ebbe a taposómalomba, és közben akkor kitalálták, hogy akkor csináljunk ilyen komodorost is. Tehát így, ja, meg közben még az LSI-nek még hisztük ezeket a vackokat, meg hát én tördegettem ott azért, mondom, effektíve ott laktam. Tehát így hazamentem hetente ilyen váltásruháért, meg ilyen apróságokért. Jó, hát akkor csináljunk a Commodore 64-est is. A lényeg az, hogy először úgy volt, hogy hát, ha már csinálod, akkor látod kb. Mennyi időbe telik ez, meg ráadásul ez nem olyan, hogy légy kreatív egy fél óra alatt, tehát így meg végig kell játszani a játékot, most nem tudom előre, hogy most ez 15 óra lesz, vagy 35, vagy 400. Tehát így azért voltak ilyen részletekben néha a történetek, mert hát így sikerült, viszont a nyomdába le kell adni, tehát úgy azért nem is írtunk bele ilyeneket, mint megjelenik 5-én. Majd megjelenik, amikor kész van, tehát így, de úgy kb. Havonta, tehát így majd keressétek, srácok, tehát így. Ennyi, csak aztán tudod, amikor már 2 kellett volna csinálni. Hát ugye a Commodore-os történet az úgy néz ki, az egészet nekem kell csinálni, csak hát akkor a spektrumosban nem nagyon tudok belefolyni, meg hát maradjunk annyiba, hogy a
még a cégnek az erőforrásait használtuk ott. Tehát azért, amit a cégből rám sóztak munkákat, azért azt is meg kellett csinálni. Tehát így, hát azért annyi pénz nem volt ebbe, hogy teszem azt, hogy vettünk egy lézer nyomtatót 1990-ben? 89? Nem, 89-ben. Nagyon komoly ilyen magyar koppintás volt, mondta, hogy 45 kiló, tehát így egyenként kellett akkor még letölteni a fontokat bele, tehát már a betűkészleteket, hogy a 6 pontos italik, 6 pontos bold, meg mit tudom, borzasztó volt, mindegy. Tehát így azt föl se tudják fogni, akik így most használnak ilyeneket. Bekapcsolod a Windows, és ott van 50 000, vagy súcs, majd így, persze. Na, ott ez nem így ment. Lényeg, hogy hát mit tudom, 3 vagy 400 000 forint volt az a vacak, tehát egy darab lézernyomtató, és akkor még nem vetti hozzá a PC-t. Na mindegy, lényeg az, hogy azért az nagyon nagy pénz volt, tehát ezt nyugodtan, mondok egy számot, 100-zal szorozd meg. Tehát mit tudom, nekem volt 10 000 forint bruttó fizetésem 1990-ben. És, szóval ezek voltak a számok ott. Tehát az, hogy így szórakozunk ilyen újsággal, az még úgy oké, meg valami marad is, meg eltartott ez magát, tehát így meg jó zseppénz volt, jóval több volt, mint a fizetésem. Na, de attól függetlenül azért ott is dolgozni kellett. Persze mondjuk ott is tömtek pénzzel, mert mindig a fizetésem még be se járta. Tehát mert az már nem volt olyan sok pénz ahhoz képest, amit kaptam még külön. Na mindegy, és akkor utána elindult ez a történet, csak aztán utána a másik 2 úriember az összevesett egymással, mert valami adózási problémák voltak, vagy volt ilyen másoló szolgálat benne, és valakinek a nevén, aki nem másolt, azon ment a másoló szolgálat, és valaki nevén, aki meg sok köze nem volt az újsághoz, azon ment az újság. És akkor egymásnak adták be, egymás nevében az adóbevallásaikat, tehát ez volt a történet, de engem nem érdekel, egyébként is nekem itt már nincsen semmi történetem, mert ugye a Commodore világban abba egyeztünk meg, mondtak egy számot, hogy akkor pontosabban, hogy 6 számot meg kéne csinálni, és akkor ennyi megcsinálom-e. Annyi, igen. Hát így, mikor kezdjem? Tehát így, jó. És ez arra elég volt, hogy befizessek akkor egy lakásra. Tehát az egybe így bement, és akkor már 2-3 év múlva nekem lesz egy lakásom. Jó, lényeg az, hogy ők közben összevesztek, én nem is foglalkoztam ezzel, már nem az én dolgom, és akkor utána egyik mondta, hogy akkor hagyjuk ezt az úriembert, és csináljuk ketten, úgyis ketten csináljuk az egészet. És akkor mondom, akkor már nagyon billegett, tehát olyan kicsit túl volt terhelve ez a dolog, és akkor utána jó, akkor hagyjuk ott az LSI-t a francba, és akkor csináljuk úgy, hogy csináltunk rá egy KFT-t, akkor már nem volt ilyen vacakolása az engedélyekkel, meg akkor már kitört a szabadság itt a kicsi magyar pusztába, és akkor jó, akkor csináljuk ezt. És akkor utána bevásároltuk, vettünk 400 000 forintos nyomtatót, meg volt már pénz. És akkor onnan indult ez a történet. Van a ISBN, meg az ISSN. Hát ugye ezek nemzetközi sorozatszámok, de mindenkinek le van adva egy cucc, olyan, mint hogyha IP cím lenne. Tehát, hogy lefordítsam a 20. század, de őket még ma is használják. Csak az ISSN, mit tudom, International, az S, az nem tudom micsoda, gondolom a SN a vége az a serial number, a másik az meg book number. Tehát, hogyha BN a vége, akkor az könyv, hogyha SN a vége, akkor na, és akkor mi még hozzá, viszont lehet variálni vele úgy, mint a vonalkódokkal, és akkor hozzátettünk egy kötőjelet, hogy kötőjel 1. Az volt az első szám. Kötőjel 2, második szám. Semmi gond, mert számaink még vannak, meg hely is van, hova kiírjuk, következő 1000 évre jók vagyunk. És akkor lényeg az, hogy mivel megkaptuk, magára az ISBN számra kaptuk meg az engedélyt, az, hogy mit írunk a kötőjel mögé, tehát így 246, tehát így semmi gond, mert végül is az engedélyen az ott volt, hogy az ISBN az jó, tehát és az egész világon túl, a USA-ban is tudták, hogy ez Magyarországon egy könyv. Hát az, hogy ez egy A4-es formátumban jelent, meg 32 oldalon, meg ebből van 12 egy hónapban, az meg már, ez még csak ilyen formai történet. Hát ez tudod, amikor cselezni kell a bürokratáknál, hogy jó van, oké, csak ezt a kurva pecsétetted már rá. És akkor boldogok voltak. Aztán utána már semmi gond nem volt, mert történet ez egy 2-3 évre, ott bementél, jó napot kívánok, ki szeretnék adni valamit, és akkor aztán minden kézé volt, tehát 35 000 újság volt hogyne, hát hány ISSN szám, csak fizessen már be azt a 3000 forintot. Ez csak itt van a 3000 forint, és akkor mentem az ISSN számmal, az jó van. És akkor már nem volt ilyen probléma. Az egész más történet volt ez akkor,
Tehát, hogyha valaki megkapott egy, mit tudom, 4 éve megjelent játékot, akkor az neki új volt. Tehát most ugye van egy ilyen kihordási ideje, mint a filmeknek, ugyanúgy, mint a moziban, gyakorlatilag nem is nagyon különbözik, mert termék. Tehát gyakorlatilag ezt így pontosan meg tudom neked mondani, 6 hónap az már jó. Hogyha 3 hónapig veszik, akkor azt mondják, hogy oké, de mert nagyon sok ilyen fejlesztő ismerősöm van. Hogyha 6 hónapig megy a cucc, akkor az már jó. Aztán utána úgyis eladják a jogait, bla bla bla, ezt mit tudom én, akkor ilyen budgetbe, meg mit tudom én, 10 áról lehet kapni, vagy csinálják azt, ugye, mit tudom én, még amikor guruk, meg mit tudom én, akármilyen gémerek, ilyen CD, meg DVD melléklettel jelentek meg, az is van, hogy akkor eladják ilyen valakinek, hogy értékesítse, és akkor mit tudom én, azt mondom nekik, hogy tudom, szeretnénk ilyen meg ilyen cuccot, vagy adjon egy listát, teljesen mindegy, mit tudom, jó név, Quake 3, vagy most mondtam valamit, vagy helyettesíts be valami még, Heroes of Might and Magic, nem mondtam, hol tart 8, akkor és akkor azt mondják, hogy ez 3 éves játék, és akkor hány példányba akarod kinyomni? Hát mit tudom én, 15 000, és akkor azt mondják, hogy akkor fizessék be 2000-et, és akkor találja, hogy én vagyok a jogtulajdonos. Tehát most is ugyanezt csinálják, csak sokkal gyorsabban. Hát ugyanúgy, mint a moziba, hát valaki letölt egy filmet, vagy filmet néz bárhol a neten. Hát ugye egyszer a történet, ugye először látja ugye a moziban felvett hangot, úgyhogy közben vagy Kínába, vagy Oroszországba, úgy össze lett téve a dolog, de utána hirtelen 2 hónap múlva megjelenik már DVD minőségben, de még mindig szar hanggal, és akkor utána meg már egy fél év múlva már ott van magyarul is a rendes hanggal, tehát így ennyi. Csak akkor ez a történet még nem így nézett ki. Mert most, hogyha valaki hozzájutott, mert nem árultak, illetve árultak, de mit tudom én, volt 5 játék, ami magyar fejlesztés volt a Novotrade-nek a boltjában. Még az Impossible Mission, és azt se lehetett kapni. Pedig azt ők csinálták, és az nagy siker volt a állítólagos nyugaton. Na mindegy. És szóval úgy lett eldöntve az a kérdés, hogy én eldöntöttem, hogy akarok írni, mert vagy nekem kellett megírni, hát nyilván ami nekem tetszik. Meg amiről volt értelme írni. Tehát mondom, shoot'em upokról, meg mit tudom én, international keret. Hát most jó, ha tudod, melyik gombot kell nyomni, általában mindig ugyanaz, de egyébként a legjobb, ha bedugod az ember egy joystickot, és akkor utána még mit lehet? Tehát rúgd fejbe, azt utána meghalt, és kész. Tehát így ennyi. Ha meg mondom, shoot'em up, akkor mész előre, ami mozog, azt lőd le. Hát ez nem olyan bonyolult, tehát a Space Invaders óta nem nagyon változott ez az egész történet, tehát így a mostani shoot'em upok is, hát jó, a technológia változott, de a logikája, hát ugyanaz, mint egy autó, ami mondjuk nem elektromos. Hát az autó meg a dízelmotor az ugyanaz, már a működési elve, jó, meg kicsit más a technológia benne, meg a hatásfoka is. De most az, hogy ezt egy tévén nézed vissza, vagy mit tudom, és tripla HD, vagy már nem tudom, már full minden, vagy hogy hívják. Nincs is értelme ennek a dolognak, mert egyébként is kijátszik ekkora cuccon. De hát akkor még ugye úgy volt, hogy egy csomó olyan játék volt, hogy tudom én, 85-ös, 86-os játékot 90-ben láttam először, pedig hát azért az én kezemben elég sok átment. Tehát mint tudom, valahonnan előkerült, vagy éppen átírták valahonnan, úgyhogy és akkor ez tényleg nagyon jó játék volt, és akkor azokról írgattunk. Meg hát volt, ami ilyen magas labda volt, tehát úgy, hát ilyen tipikus ilyen hülyeségek, a LucasArts-nak az első ilyen játéka, ilyen Maniac Mansion, meg az McRaken, tehát az elég hálás téma volt, vagy később az Secret of Monkey Island, tehát hogy már maga alapvetően tök hülyeség volt az egész játék is, tehát jó, hát lefordítjuk, és akkor utána telik az oldal is, meg még röhögünk is közbe. Tehát nem is kell turbozni magunkat, már hülyeség az egész. Tehát onnan, hát valamennyire azért, hogyha én ilyen maradi vagyok, tehát az újság az azért készült, vagy a könyv is, hogy ezt valaki elolvassa. Na most, hogyha ilyen adatokat sorolok fel, hogy menj balra, menj jobbra, menj jó, csináltunk olyat is, olyan is kell, tehát mit tudom én, Tökös Mákosnak hívtuk ezért. De azt én nem. Tehát amit beküldött az orvos, mert elárasztottak ki a levelekkel, és én már sajnos így fölébresztettem az alvó oroszlánt, mert ugye korábban az volt, hogy akkor voltak ilyen levelezési rovatok, tisztelt szerkesztőség. Tehát így,
Na de csupa olyanok voltak, ahol ilyen jó mélyen benyaltak az, hogy mennyire jó az az újság, és ennél jobbat nem is lehetne csinálni. Jó, akkor én gondoltam, hogy ezt a másik oldalról közé, csak olyat, aki leugat. Tehát így olyanokat tettem bele, és akkor poénkodtunk a történettel. Csak utána az a gond, hogy én azokra is válaszoltam levelekre, már írtak egyszer, amik nem voltak benne az újságban. És gyakorlatilag ezt rájöttem, hogy az időm 70%-a az, jaj, de jó, tehát így unatkoznak az emberek. Hó, válaszolt. És akkor utána elkezdtek levelezni, mint hogyha én valamilyen ilyen lennék, egy ilyen hostess, vagy valami. És akkor így egyre nagyobb ilyen falakat kellett bérelni ilyen postaládának, és tényleg már ki volt vele, hogy mert oké, már az előbb válaszoltam, rendben van, csak mit tudom én, megírta, hogy most kiment Párizsért a boltba, vagy valamit. Persze mondjuk ezt is megoldottam, mert mondtam, hogy a válaszborítékra bélyeget. Na abban a pillanatban miért ez már 4 forintba került, akkor utána így hirtelen így leesett ez az egész történet, tehát azért ügyes vagyok én, tehát így megoldom ezt a kérdést. Nyugodtan lehetett 3-4 éves játékokról inni, és hát mivel hogy ez egy országszerte, nagyon gyorsan országszerte ismert lap lett, gyakorlatilag, amiről írtunk, az azonnal elkezdték keresni. Jó, milyen jó pofaságokat megtettünk, hogy így el lehetett hirdetni benne, tehát küldött egy levelet, hogy mit tudom, keresem akármilyen játékot, bla bla, és akkor névcím, telefonszám, meg valami. És akkor jó bizniszeljetek vele, adjátok el 10 forintért, 20 forintért egymásnak közé. Jó, semmi gond nincs, de most egyszerű a történet, hát hogyha már nekem küldtek, akkor nyilván megvette az újságot, tehát akkor semmi gond, hát most akkor beletesszük, és akkor minél kisebb betűkkel, nem foglaljon sok helyet, max. egy oldal, de hát már begépelni is egy volt, egy szörnyűség, de mindegy, hadd menjen fel kiáltással. Ugye menet közben tanultam a nyomdai technológiát, tehát nem értem nyomdai. Tehát, először úgy volt, hogy tudod, voltak a Spectrumnál is más volt, meg a Commodore 64-nél is, ott ugye voltak ilyen cartridge-ek, hogy akkor dumpolta a képernyőt, csak hát ugye, mivel másképp csinálta, most nem merüljünk ki a szakmai részletekbe, de nem mindig az volt a képen, ugye, hát monokrom képet, ez nem mindig az volt rajta, ami kellett volna, de nem is erről volt szó, hanem arról, hogy a nyomdában a 4. számnál, tehát ott hagytunk már elég sok pénzt. És a 4. számba szóltak a nyomdán, nem kéne megraszterezni ezeket a képeket. Mondom, ez mit jelent? Hát mit kell hozzá csinálni? Hát úgy, hogy lefotózod, és akkor utána azt mondod, hogy kiadod a helyét, és akkor az legyen rasterbontott. Mondom, és akkor mi lesz? Hát akkor úgy fog kinézni, mint egy bármilyen fekete-fehér újságban. Bazd meg, akkor miért most mondjátok? Tehát így, na mindegy, mert mindenki látta, hogy mit adtam le. Akkor miért nem előttem mondta, hogy mert nem sietek én sehova, most nem júniusban jelenik meg, hanem júliusban. Tehát így, nem mindegy, úgyis elfogy. Ja, visszatérve egyébként még az időszerűségre, hát egy csomót eladtunk, tehát mit tudom én, ami visszajött terjesztésből, azt még évekig el lehetett adni. Volt, hogy aki elkezdte gyűjteni, de hát aki meg akkor szerezte be az újságot, hogy meg volt, és utána el lehetett adni 2-3 éves. Most kinek adsz el egy 2-3 éves, mit érdekel, hogy mit tudom, a Spider-Man 3, ha van ilyen, nem tudom, mert nem követtem ezeket a szuperősös baromságokat, vagy a Spider-Man 2, hát mit írtak róla 3 éve? Hát kit érdekel ezt? Tehát senki nem fogja, az megy az úzdába. Tehát így mi nem zúzdáztunk, volt szép nagy raktár, és ott szépen eladogattuk a izéket. És volt, nem után is kellett nyomni. Tehát úgy még 2 éves újságot, tehát így, az így jó volt. Tehát így, az egy befektetés volt, és akkor, hát olyan, mint most a YouTube-on, hát majd 20 év múlva is kattingatnak. De egyszer már fölmenni, és akkor kész van, az jó van. Most ez a Facebook örület is az, hogy én. Na de ott akkor az még úgy ment, hogy figyelj, benne vagyok. Hát így, ennyi a történet. És akkor why not? Tehát így oké, 2 oldalt megint nem kell teleírni. És akkor utána beraktuk ezeket. Meg egy csomó olyan volt, ami tényleg például volt ilyen, hogy menj balra, jobbra, anyám kínja, bla bla bla. Hát azért volt ennek egy kerete, 32 oldal volt. Tehát valahogy mit tudom, van hírek, akkor egy kis játékleírás, valami apró vacak, és akkor maradékban meg oda be lehet nyomkodni, de hát ez ugye vette el a többitől a helyet. Tehát így, meg attól függ, hogy éppen miről volt szó, mert emlékszem, volt valami Dungeon Keeper, vagy valami ilyesmi, de nem, az egy másik volt. De valami Dungeon Master, ez az. Hát az annyi térképet kellett rajzolni, hogy már kömteli volt az izével.
az egész történetet, tudod, és így vitte a helyet, de hát, hogyha valaki nincs rákattamva erre az AD&D-re, akkor nem biztos, hogy azért annyira nagyon boldog tőle. Tehát itt valami arányt azért kellett, tehát nem mindig sikerült. Meg volt olyan, hogy amikor már jó van, most már haladjunk, jó, ez készen van, akkor 12 oldal lett, azt le van szarva, és akkor, azt se kell, nem, akkor más nem teszünk elébe, de hát azért valami arányt kell tartani. Jó, annyira nem volt ez előírva, mert azt csináltam, amit akartam, tehát így... Lajos meg aztán nyilván nem szólt bele, tehát ő ilyen hogy is mondjam, ilyen adminisztrátori feladatokat látott el, elolvasta a magyar közlönyben, még milyen adót fizessünk be. Hát jó, akkor jó helyen. Tehát ennyi a történet, azon kívül meg már mondtam korábban, hogy hát ez a gond, hogy tudom, engem is berángattak ott valami, már költöttek ilyenekre, hogy vannak a kisrácok, és akkor játszanak, biztos megnéznék 100 000, mert nem kényes, akkor engem is berángattak még 90-ben valamikor egy ilyen, majd ők csinálnak, ilyen, mit tudom, valami 4 részes sorozatot az ilyen játékokról. Na de olyanok csináltak, akik az életükben nem játszottak, tehát így, csak ők voltak ott, mert maradjunk annyiban, hogy ugyanez a klik van még most is ott, tehát és így egymás között így. Teljesen mindegy, mert a jövő héten valószínűleg valami gombászati történetet adott elő, vagy mit tudom én, sporthorgász lett hirtelen. Csak lényeg az, hogy akkor azt a pénzt, amit ők kifejtek valahonnan, akkor ugye nevezetesen az államból, mert volt egy darab M1, meg M2, és akkor mit tudom, ki volt ráírva, azt valahogy és amíg az utolsó fillérig el nem költötték ezt a pénzt, ők addig csinálták ezt a dolgot. Úgyhogy nem is fizettek egy rupot se. Valamit fizettek, valami rémlik, de ilyen cukorkát. Jó, tehát mondom, a népszerűséget így annak gondoltam, hogy meg lehetett írni, hogy ezt és ezt szeretném látni, ez nem tetszik, az nem tetszik, de be is tettem az újságba, jó, nem tetszik. Vagy megmagyaráztam, hogy az miért úgy van. Mert azt lehet mondani, hogy ez szar, hát akkor mondd meg, hogy legyen. Márpedig amíg nem mondod meg, hogy legyen, addig meg ez lesz, mert szerintem ez nem szar. Jó? És egyébként is ilyen mondod meg, hogy mi lesz itt, de ötleteket azért el tudok fogadni. És egyébként ezt így látták is, hogy ez így működik, mert hát ilyen közvetlen volt a hangvétel, és nem ez a 40 évig nyomott ilyen citronpofa, meg ezt igazából, most nem tudom, hogy ki van megcélozva ezzel a dologgal, de hát az én korosztályom tudja ezt, hogy nem lehetett ilyen tévét nézni, vagy elolvasni, hogy annyira idegesítően unalmasak voltak, vagy csak simán idegesítőek, még nem is unalmas. Tehát ennyi. Meg aztán elbeszélgettünk velük, elhűltünk, hát látták, hogy azért olyan nagy korkülönbség nincsen. Valami elképzelésünk után nekünk is van erre a dologról, meg hát szerintem később is úgy álltam hozzá, hogy úgy kéne csinálni ezt a dolgot, hogy én mit szeretnék látni, ha én lennék a vevő. Hát az egy más kérdés, hogy már rég nem így működik ez az egész történet, de nem így működik, mert nem hinném, hogy a világ az 27 darab ilyen, ha már Spider-Man volt, 27. után egy 28. ilyen izét szeretne látni, vagy mondjuk a Star Wars 15-öt, amiben egyébként ugyanaz van, mint a Star Wars 2-ben, meg a 3-ban, meg a 4-ben, csak most ez új. Tehát így, és azért csinálnak ennyi pénzt belőle, nem azért, mert az annyira jó volt, hanem azért, mert ez van. És akkor erre ülnek be a kukoricával. Ez olyan, mint az RTL, amikor azt mondják, hogy ezt is kivághatod. Tehát így, hogy hát erre van igénye az embernek. Nem, ez van nálatok. Tehát így, mire van az embereknek igénye, azt elfelejtették még megkérdezni. Tehát lehet, hogy bármi másra is lenne igényed, de hát ilyen, mit tudom én, takonyelvős műsort csináltok, meg mit tudom én, a híradóban a mészárszék megy csak, a végén meg a cuki pandák, hogy azért tényleg most már van 5000 halott, akkor egy cuki panda még azért odafér. Tehát így ennyi. Jó, de ez egy más idő volt. És akkor még volt ezeknek a nyomtatott, még nem volt más. Tehát nem volt internet. Tehát én azt értem, hogy ha valaki most 20 vagy 30 éves, az így föl se tudja fogni, mi az, hogy nincs internet. Tehát így, hol fogok valamit megnézni? Hát ez az. Tehát így, ha valamire kíváncsi vagy, bemész a könyvtárba, van ott 50 000 könyv, kikeresed a megfelelőt, hát ha nem tudod melyik, hát az megint problémás, hát igen. De akkor meg viszont ugye a legjobb reklám az a szájreklám volt. Mert hogyha egy valaki megvette, az ott szétrögte rajta az agyát, tetszett neki, bevitte az iskolába teljesen mindegy, általános, hát igazából ahogy írtunk, az azért már idősebbeknek szólt, tehát így nem is akartam soha ilyen 14 év alattiak.
meg egyszerűen valaki nem ért egy szót, nézzen utána, népnevelünk, tehát hogy ha eddig nem sikerült, megjelent. Nem volt semmi reklám. Hol reklámozzak? Menjek el a párthoz. Vagy mit tudom, és akkor tudod, ráadásul az is olyan volt, hogy ha megmondták volna, hogy ide kell menni, de hogy ez kinek a hatásköre, meg mit tudom én, semmilyen reklám volt, semmi. Kinyomtuk, elvitték ezzel a Magyar Postának, akkor még a Magyar Posta terjesztette a mindenféle ilyen újságot, és semmi kirakták, és akkor valami, egyszerűen azért kell ilyen címet választani. Commodore világ. Hát akkor felteszem, hogy azt tudta, hogy ha valaki ment, mit tudom, Pajtás, vagy nem is tudom milyen magazint, vagy Bravo, akkor még nem volt Bravo. A fene tudja, mindegy, akármit ment az anyjával, és ki volt oda Commodore világ. És akkor ki volt ráírva C64-128, tehát ilyen egyszerű egybites üzeneteket. Igen, ez arról szól. És akkor, és így úgy megvette, akkor látta, hogy akkor ez nem az a tipikus ilyen, mit tudom én, sakprogramozás, hogyan fűtsünk akváriumot Commodore 64-jel, meg hát bassza meg, ez milyen játék, és akkor ugye elkezdte keresni, és akkor innentől kezdve ez már nagyon jó ment, mert utána meg természetesen neki is megvoltak a saját spanyai az iskolába, bement, elmondta nekik, és akkor úgy zik. Egyébként ugyanez, hogy most úgy mondják, hogy virális lett. Csak a szájba sokkal jobb, mert most az, hogy a Facebookon valaki elhisz valakit, vagy valamit egy akkontnak, hát ez az ő dolga, de hát azért 10 éves az ember, hogy elhiggye. Viszont azok meg ismerték egymást, hát az egyik megvette, és akkor utána a másik is rágyógyult. Tehát úgy emeltük a példányszámot, hogy tényleg mondta az MGTS-nek, hogy ezt már nem bírják. Tehát nem tudják havonta ezt kinyomni. Különösen 2 együtt. És akkor utána már más nyomdatot átvittük a legjobb árat a Pátria nyomda adta, ami akkor az államot látta el különféle ilyen nyomtatványokkal. Hát ez nagyon jó lesz nekünk, és akkor Pátriában volt sokáig ez a cucc. De nem kell hirdetni. Egyébként is azt mondják még az öreg emberek, hogy ugye jobbornak nem kell cégért. A spektrumvilág, mi a kettő ugye össze van kavarodva, tehát tök egymás mellett ment az egész. A spektrumvilág aztán 8000-ben vagy 12 000-ben, nem tudom. A legjobb, amit eladtunk, a Commodore világból az ilyen 25-ben lett nyomva, és akkor, de mi vagy, ami visszajött, azt is el tudtuk adni. Tehát ilyen 1-2-3 évig még vették. Tehát mit tudom, 91-es számokat még 94-ben, 95-ben adott el a Lajos. Addigra én már mondtam, hogy még valami más csinálok. Hát most talán, nem tudom, talán a Bors vagy a Blik tud ilyet elélni. Tehát aki most veszi, vagy nézjen, nem tudom most milyen újság, biztos van még Guru, meg nem tudom, nem szoktam nézegetni őket. Tehát az már 2000-es, a Gurunak nagyon nagy volt a példányszámla olyan 2000 környékén, mert akkor ment ez tudod, hogy ilyen CD melléklet, meg DVD melléklet, meg anyámként, és akkor igazából megvett az újságot, és akkor ugye még ott volt mellette ilyen végülis 1000 forintért valami nem rossz játék, ami 2 éve nem volt egy rossz játék. És akkor ezt így jól el lehetett adni, meg utólag még azokat is úgy, ahogy el lehetett adni, hogy 3-at összecsomagoltál, és mit tudom, adjál érte valamit. Tehát gyakorlatilag ugye akkor ez már átment ilyen vásárlóközpontú történetbe, de az se adott el akkor ilyen 20 körül, hát most már szerintem ezek ilyen 3-4 ezreket, hogyha eladnak. Tehát egyszerre akkor fölfutott egy kicsit, amikor ment ez hogy ilyen CD meg DVD mellett, hogy teljes játék van mellém, mert ez akkor volt. De most én így, szóval talán a Blikből eladnak egy 20 vagy 30 ezret. De egyszerre történet, hogy az emberek legtöbbje már nem olvas nyomtatott, illetve ezt így nem lehet kijelenteni, mert nem ismerem az emberek legtöbbét, de nekem úgy tűnik, hogy én nem látok megyek a városba, én nem látok egyetlen embert se újsággal a kezében, maximum ilyen lokál, vagy ilyen ingyen osztogatott szar van, de hát ezekkel ezt így nem nevezném újságnak, tehát ez valami termék, amire betűk vannak nyomtatva, és pont arra elég, hogy mész 3 megállót, és akkor mit tudom, megnézted, hogy mit tudom, koronavírus van, migránsok vannak, faszom van, tehát így, ja, és akkor mit tudom, meghalt 28 000 ember, mit tudom én, Burkina Faszóba. Ha egyáltalán tudja valaki, hogy ez hol van. De biztos, hogy ennyi, és akkor sut, már dobják is ki. Ez nem tudom, mire jó, de biztos jó. Illetve tudom én azt, hogy mire jó, tehát... De
De ezt hagyjuk, azt azért nem nevezném újságnak. Hát meg egyszerű, hát most te is közlekedsz, meg ebbe az országba élsz, hát még lóg a drót a fülébe, és akkor így. Hát régen ugye a csajok így jártak, már itt volt veledikül, most már 2 van nekik, mert ebben meg már telefonban, tehát, és akkor lehet, hogy majd kelleni fog nekik egy harmadik is. Egy héten jött, mit 500 vagy 1000. Kurva sok. Tehát így borzasztó. Tehát ha valaki nagyon ilyen blogger, meg anyám kínja, tehát nem kap annyi e-mailt, mint amennyi levelet kaptam én. Úgyhogy egy csomó ilyen figurát, aki aztán később ugye így megjelent ebbe az egész történetbe, az ugye nálam kezdtek. Van 2 indexes szerkesztő is, amelyik úgy kotorta vele őket Vácról, tehát így. De őket hagyjuk. Nem szeretem az indexet. Írt valami, mit tudom, poén volt, meg jól írt a csávó. Tehát így jó volt elolvasni a levelet, és akkor visszaválaszoltam valami baromságot, mert ha ülünk, akkor hülyüljünk, és akkor neki jártunk levelezni, és akkor van kedved ilyen hülyeségeket írogatni. A másik az rajzokat küldött, Misi, Gettó nevezetű valaki, minden volt teheneket rajzolt, de milyen tornacipővel. És akkor mit tudom, gödön volt, hát találkozzunk valamikor, ígyunk egy sört, és akkor rajzolját, ez jó van, akkor tetszett az embereknek is, hogy mert hát én azért mértem ott a tetszést, és ez a lehető legjobb forrás volt, hogy én kaptam, meg nekem írták. Hát és akkor mit tudom én, 20-an azt írták, hogy milyen jók azok a tehenek ott a 2 meg azt írta, hogy mi a fasz kerestek a teheneket számítógépes újságban, jó, akkor 22, innentől kezdve, akkor oké, akkor ennél maradunk, akkor tehenek maradnak. Tehát így ennyi. Ha nem azt írta, valami nem tetszett, akkor utána azonnal módosítottuk a kérdésen. Meg hát mit tudom én, amikor írogattak nagyon, hogy mit erről, meg, vagy arról kéne leírni, jó, akkor csináljunk róla. Ha más nem, akkor kerestem valahol ilyen lemezújságokon, vagy valami, mert volt 1-2 ilyen horrorjáték, hogy nincs, fizikailag nincs annyi idő. Tehát egy haverom a Tirnanov nevű játékot, ezt 1,5 év alatt játszotta végig. Tehát jó, de 1,5 éves megjelenés már annyira nem jó. Hát szerintem most sem működik mások, csak Facebookon küldöd el. Tehát így a kommunikációnak a lényege ugyanaz, csak az eszközzel változott. Tehát így nem tudsz valami akármihez, mit tudom, hogy kell itt átmenni. Csak hát, mivel, hogy akkor kizárólag nyomtatott sajton keresztül lehetett kommunikálni, ennyi. Hát akkor még mobiltelefon sem volt. Tehát így 92-93-ban jöttek be, amit ilyen 40 kiló volt, és az a kigyúrt ukrán gangsterek hurcibálták magukkal. Így, másképp hogy jutottál volna hozzá? Azon kívül ez országosan volt terjesztve. Tehát így most nem minősíteni akarom, de mit tudom én, valaki lakik egy kis faluba, nem kell, és akkor bevásárolni és bejárnak, mit tudom, Szolnokra, vagy valahova, akkor ott látta, nem tudom én, vette Fülest, Nőklapját, vagy mit tudom én, mi ment akkor Reformot, vagy nem, és akkor utána, Commodore valami, és nem véletlen van az a logó ott. Azt mindenki tudja, aki a Commodore 64 volt, ez nagyon jó tudta, és utána, mivel egyszerű, annak is van egy ilyen technikája, ugye hogy rakják ki az újságot, sok az újságot. Így. Tehát így a felső részbe kell benne lenni, hogy ha valaki ide akarná rakni ezt az egészet, az baszhatja, mert nem fogja senki se látni, mert többi letakarja. Tehát ilyen apróságok így menet közben derülnek ám ki. Nem volt ez a jogi intézmény, tehát most a 80-as évek végéről beszéljünk. Vagy akár a 90-es évek elején. Arra is beszéltünk, de a végéről. Nem volt ilyen jogintézmény, hogy neked copyrightod van, meg mit tudom én. Egyszer, hogyha le lehetett másolni, akkor lemásoltad, ez kész. De ugyanaz volt, hogy ugyanezt csinálták, csomóan írták az újsággal kapcsolatban, és hogy simán lemásolja otthon, vagy a munkahelyén anyu, és akkor ugye ipari tételbe, és akkor mit tudom, fénymásolatot adja tovább. Hát adja meg, és akkor semmi gond, akkor 2 színnel fogjuk nyomni, és akkor alá nyomtunk egy ilyen szép ilyen bordó izét. Attól még el lehetett olvasni az eredetit, de amikor lefénymásoltad, akkor utána tök fekete lett az egész. Tehát velem is lehet szórakozni, de hát én előbb kezdtem ezt az egész történetet. Na mindegy, tehát akkoriban aztán semmilyen, hogyha valamit le tudtál másolni, akkor miért nem másoltad volna le? Hát szóval az csak utána jött, hogy akkor a dolgok valakinek a tulajdonát képezik, és akkor is ugye hát most ez nem fog így hirtelen megváltozni. Tehát az, hogy itt igazából el lehessen adni jogtiszta szoftvert, az még egy 6-8 év kellett. És ezt meg végül is első kézből láttam meg, hogy ugye 576-nál
az egyik ment át a másikba. Magyarország legnagyobb másolószolgálata, meg aki gyakorlatilag ebből élt, tehát az ipari tételben ebből élt, hát ugye azt tette át az egész történetet, ilyen kifehérítve ezt a dolgot némi szürke áldozatokkal, meg itt-ott. De az aztán már teljesen fehér lett. Csak akkor már utána nagyon haragudott azokra, akik másolták a játékot. Csak hát általában ez így szokott már lenni, tehát a tegnap lázadóiból lesznek a holnap konzervatívjai. Székely úr, aki nagyon ügyes volt, tehát hogy kell munkanélkül pénzt csinálni. Ha már úgyis ott van nekünk ennyi játékunk, mert hogy hát ott ugye a flopikon, majd feliratozsz, hogy mi a floppy. Flopikon, meg a kazettákon ugye ott álltak benne az LSI-be, aztán később meg hát a szerkesztőség volt, ez egy albérlet volt. Hát ott álltak hosszú tömött sorokba, de 1000 számra a játékok. Tehát így aztán a PC-k már Amigára is lettek, tehát akkor már tényleg félni nem lehetett tőle, tehát én mindent tudtam, hogy hol van, én tudtam, hogy én tettem le. Azt, hogy valamit így, valaki megtaláljon rajtam, kívül az kizárt volt. Na mindegy, és akkor, hát ha már úgyis ezekről írunk, és hát utána 89-ben vagy 90-ben akkor már jobban lehetett mozogni, illetve 88-89-ben már jobban lehetett menni, akkor elkezdtek kijárni a jugókhoz. Ott meg a jugó újságok, azok teli voltak ilyen izékkel, és akkor volt szerb ismerős, meg akkor ment a jugó háború, az később volt, vagy már közben volt, de attól függetlenül mentek, mit tudom én, Szabadkára, meg a franc tudja, hogy hova, mert ott eleve ezt is hirdették a jugók. Azon kívül meg hát felteszem, hogy akkor az ilyen copyright jogok ott nem működtek, mert alapvetően egymást bombázták 150-es. Mi van? Mit szeretnék, Kispajtás? És akkor lényeg az, hogy akkor kijárt a Lajos meg a Székely izébe, és úgy hozták a 64-esre is, meg minden. Gyakorlatilag ott már ilyen kollekciók voltak összeállítva, tehát a jugok már ráálltak a 80-as évekbe erre, hogy tehát ilyen kollekciókat, tehát minden 45 perces kazetta, és akkor mit tudom, a csávó, az megvett egy oldalt, mit tudom én, egy ilyen újságban, mit tudom, ilyen WC papírra nyomott, tehát ilyen hasonló színvonalú, már ilyen grafikai színvonalú, de mit érdekelte őket, hát pénzt kerestek belőle, azzal, amivel jó elszórakoztak. Az is milyen játékos újság volt, és akkor teli volt hirdetéssel. Úgyhogy mit tudom én, Drazsan, Petrovics, mit tudom én, Subotica, Tito utca, anyám kínja, és akkor ott volt ilyen minimál betűkkel, föl volt írva, mit tudom én, Collection 24. És akkor benn volt, hogy mi az. És akkor lettem én, na is így odaállt, és akkor nekünk is volt egy ilyen ábit, és akkor így bejelölgettem, mi az a minden, és akkor jó, akkor egy Collection 24, meg anyám kínja. Azt utána a faszom fog egy ilyen háborús újtotta őszentbe izélni, majd küldünk neked pénzt, és akkor majd te elküldöd, na jó, persze. Fogták magukat, kimentek hetente, és akkor utána, na, Drazsán, akkor szerzett Drazsán egy magyart, és akkor mit tudom, most mondtam egy nevet, mit tudom én, hogy hívták, és soha nem voltam, mert nem foglalkoztam ezzel, nem ez volt a dolgom. De gyakorlatilag akkor a jugók már ilyen 86-88-ban nagyon rá voltak állva. Volt egy csomó ilyen kimondhatatlan nevű ilyen jugó újság, tehát már most a jugó háború is az a kimondhatatlan nevűek lőtték a kibetűzhetetleneket. Tehát így, de mondom, gyakorlatilag effektíve arról volt szó, hogy akkor oda mentek, hogy na, akkor én vagyok ez a csávon meg majd tolmácsolni fog, és akkor utána ezt kéne csinálni, és akkor ott a csáv volt, mint egy 8. emeleten, mit tudom, most épp nem lőnek a 155-ösökkel a szerbek, és hát jó van, bajtásunk, akkor tessék, itt van, és akkor mindenki kérjük ezt a 21-est, a 18-ast, a anyám kínja, aztán utána cash, tudod, mi kell, márka, shilling, dollár, amit szeretnéd. Ó, nagyon jó, hogy jöttetek hozzám, és akkor utána hát nyilván azonnal nagyon nagy haver lett, és akkor már összeállított nekik, és Lajos összejött a listából, hogy ezt kell, és akkor összeállított nekik ilyen kollekciókat. Tehát gyakorlatilag ilyen exponenciális íven így fölment, de ilyen össze-vissza, tehát volt, ami 85-ös volt, ami vadonatúj. Mindegy, hát ez nem volt neve ismerős, de egyszerű, veszel egy arkanoidot, és akkor van neki 88 klónja. Na és akkor ugyanezt csináltak itt, és hogy akkor itthon csináltak belőle ilyen kollekciókat, de ugyanezt csináltak az 576-ban is. Hát az 576 szerintem azért indult az egész történet, hogy nem látom benne az elképzelést, hogy mi volt. A indulást hallottam, mert ugye beszéltem ezekkel jó emberekkel,
De hát gyakorlatilag az arról volt szó, hogy akkor a Proszolnak az új kollekcióit, akkor legyünk szívesek, mert ott is ipari tételben másolták, meg itt is. Tehát így, nem mondom, ez nem az én dolgom volt, ezzel nem is foglalkoztam soha. Én nem láttam bele, mert utána mondom, tehát így üzletileg az újság, meg ez a másolószolgálat, ez kétfelé ment. Tehát utána mi maradtunk a Lajossal ketten, akik így csináljuk az újságokat, Spektrumvilágot, azt megszüntettük, Lajos megnősült, neki már nem volt erre az ideje, nem tudom mire lesz. Majd akkor én csinálom, akkor mondom, hogy világot, hogy meg összeszámolja, mennyit kerestünk. Tehát én értem ezt a logikát, de mindegy. És akkor meg lényeg, hogy az volt a megállapodás, hogy akkor neki biztosítunk egy, lehet, hogy ebbe is van. Neki biztosítunk valami. Ad le, és akkor mit tudom, B2-n, vagy már borító belsőn, vagy ezen, akkor itt lehet hirdetni, vagy itt, vagy mit tudom én, akárhol. És akkor adsz egy X összeget, és akkor mit tudom, X összeg, mit tudom, 20 000, vagy 35, 40, mit tudom, teljesen mindegy. És ez most egyszerű, mert hát, hogyha neki ezt megérte, akkor de én ebben nem láttam benne. Azt tudom, hogy amikor összevesztek az egymás adójánál, nem is értem, hogy már hogy ezt hogy sikerült összehozniuk, de az volt az első év, amikor ilyen személyi jövedelmadót kellett benyújtani, és akkor mit tudom én, ilyen egyéb tevékenységnek beírta az egyik a másik nevében, hogy mit tudom én, volt 473 000 forint. Na, mint az előbb mondtam, ezt a mai pénzhez képest, meg a vásárlóértékhez képest, azt nyugodtan 100-zal meg lehet szorozni, és akkor beírsz a NAV-nak egy ilyet, hogy hát meg mi volt egyéb tevékenység, 47 milla. Legyen szíves, beszélgessünk egy picit, és akkor ezt milyen alapon számolta ki? Hát, hogy akkor már meg is mondták, hogy hát van ilyen másoló szolgálatunk, és akkor hogy programokat másolunk az emberek. Nem is a joggal volt a probléma, hanem az adóval. Hogy akkor, jó, akkor hol van ez részletesen levezetve, hogy mi alapján 473 000 forint érdeklődött teljesen logikusan a NAV. Hát összeadtuk ugye volt ez régen ilyen, most is van, még van hogy van ez a feladóverény, hogy akkor ez ennyi értékbe ment el. Illetve nem feladóverény, mit tudom én, valami értékizérszűzmárjának hívják. Lényeg a lényeg, hogy akkor azt mondták az Apertnál, hogy na akkor viszont ezt nézzük már meg ezeket. És a csávó még volt annyira pofátlan, hogy én szeretek pofátlan lenni ezekkel az állami cégekkel, csak azért vigyázni kell azzal, hogy nem te vagy az erősebb. És akkor mondta, hogy hát én most nem fogom maguknak összeszedni, de eltettem a bizonylatokat, mert végülis ez egy bizonylat, ugye mákkor is az volt, hogy először 3 évig vagy 5 évig kellett megőrizni, mindegy lényegtelen, és ő ilyen szemetes zsákokba, illetve akkor még szemetes zsák se volt, hanem voltak ilyen nagy jutas zsákok, és abba így bevitt egy ilyen 3-4 valamit, és ekkor egy ilyen kis ellenőrző, és beöntötte így az apekmosoknak, hogy akkor tessék, számoljátok össze. Jó, és ezért nem szabad egyébként ilyen bürokratával vitatkozni, mert ő ráér. És összeszámolta. Most az a 473 az nem annyi volt, hanem 6-szor annyi. Tehát, és akkor innentől egy kis probléma, és szeretett volna pénzt kérni a másiktól, mert hogy a másik nevében. Na, és akkor utána azóta pereskednek szerintem. Tehát én mondtam már még valamikor 2002-ben, vagy nem, utána 99-ben így beidéztek még ilyen tárgyalásra Budaörsön, most már engem hagyjatok ebbe az egész francba. Hát mit tudtam én erről? Hát én jártam ki, én másolgattam. Nekem is voltak ilyen szívemcsücskei, tehát mi Pirates, tehát így hát erről csinálunk egy szép hosszút, és hogy az jó legyen, hogy akkor meg ráadásul azért jó klasszikusan a Pirates féle történet, mert 100-szor végig lehet játszani, tehát hogy igazából, hogyha megvan arról lehet jó leírást csinálni, akkor, hogyha nem feltételezett, hogy nagyon sokat beszél az ember angolul, mert sokat nem is kell ahhoz angolul beszélni, hanem megadod neki azokat a koordinátákat, hogy és később aztán utána, amikor már sokat csinálod, akkor úgy rájössz, hogy akkor ezt már látod magad előtt, hogy ezt hogy kéne megcsinálni. Meg hát ez olyan általában mennyiség átcsap minőségbe. Tehát így, vagy tudtam azt, hogy meg írtam is magamnak, mert nem káptam a fejem, tehát hogy mit tudom, hogy miről lesz majd egyszer. De mivel, hogy nem voltam időhöz kötve, tehát teljesen mindegy, mert most 6 vagy 8 hónap múlva lesz, akkor ennek állunk neki. Meg voltak ilyen szivatós történetek is,
hogy mindenképpen akartam volna róla valamit csinálni, csak egyszerűen nem jutottam vele zöldágra. És akkor, hát mivel hogy ilyen lemezújságokban, meg voltak például olyanok, az pénzért árulták ilyen szepperek, hogy ilyen végigjátszások voltak rajta, tehát ilyen textfájlokban, tehát és megtaláltam valamit, de jó, most akkor ez most, mert akkor így gyorsan meg lehet csinálni. Tehát, mert most egyszerű, tehát lehet, hogy nem szép, hogy akkor én egy puskából dolgoztam, de 32 oldalt azért elég kell írni. És nem csak írni, meg is kell csinálni. Azok kívül még van mellette más dolgom is. Tehát így ennyi. Én voltam a szerkesztőség. Délbe fölkeltem, kivittem a kutyát legelni, tehát volt egy újfullandi, és mit tudom én, valami kávét, vettem egy karton sört, akkor utána, tudom én, nekiálltam ott játszogatni valamivel éppen szenvedtem, meg ami egyszer elakadt, azt jobb egyébként hagyni, és a lényeg az, hogy egy ilyen 6-8 sör után, akkor az úgy meghozta az ihletet, akkor így nekiálltam ott koporászni. Meg most egyszerűen, hát mivel én csináltam magát a fizikailag is az, amit le lett a nyomdába adva, hogyha erről meg voltak a képek, meg mit tudom én, akkor utána kiméregettem, ez meg volt írva a szöveg, jó, akkor azt összetördelem, most akkor azzal egy 3-4 órát vacakolok, hogy mit tudom én, tovább jutok, vagy nem jutok tovább, vagy ha meg volt, akkor utána elkezdtem csinálni, de mondom, mi vagy nem akartam, tehát szöveget akartam írni, nem pedig hogy menj balra, menj jobbra, menj, tehát valamennyire olvasható legyen még, hogy valami, tudom, ha valaki unatkozik a WC-n, és nem érdekli egyébként a játék se, akkor mit tudom, a szöveg azért még eladja valamennyire magát, tehát akkor még el lehet olvasni felkiáltással. De egy ilyen verkli volt, és akkor ezt ilyen 3-ig, 4-ig, 5-ig aztán utána eldőltél, és akkor másnap sose tudtam, milyen nap van. Tehát mit tudom, talán, hogyha egy szabad napom volt, mert hogy másképp nem ment. Tehát ez sok mindent kellett itt csinálni. Tehát gyakorlatilag egy személybe csináltunk szerkesztőséget. Tehát most ezt 10-15 ember áll föl ilyenre. Nem is sok mindent csinálnak, tehát így, most is ugyanígy van, tehát mindenki ráérott Facebookozni, tehát így, de meg lehet ezt egy emberként is csinálni. Egyébként meg jó lenne nekem is egy kamera, hogy akkor ezt hogyan csináljátok ti. De még működik, nem? Hát akkor meg minek ehhez mindenféle szar. Tehát nyugodtan lehetne itt is egy slep, hogy 3 jönnek utánad, hogy az szerkesztő úr, Józsi, a szerkesztő úrnak egy cappuccinót, tudod, a hollandot, a lattésot, vagy mit tudom én, tehát így is lehet csinálni, de egyszerűen csináld maga történet. Tehát, de visszatérve egyébként a dologra, tehát mármint a játékos dolgokra, hát az szó se róla, nyilván csináltam egy keresletet azoknak, amikről írtam. Hát, de ez az 576-ban is ugyanerre szerintem az erre is jött létre. Sőt, utána később is, hát tekintve, hogy csináltam azt 3 éven keresztül, hát később is voltak olyan hogy is mondjam, ilyen pressziók, hogy akkor igazából azzal kéne foglalkozni, amit a shopok árulnak. Tehát így, de hát, és akkor meg is beszéltem, hogy ez semmi gond nincs, de hát akkor ne azt írjuk rá, hogy ez egy újság, hanem azt írjuk rá, hogy akkor ez egy ilyen szórólap, és akkor engem, ha lehet, akkor hagyjatok ki ebből az egész, megcsinálom én, tehát én eltördelgetem megcsinálom a grafikáját, semmi gond, csak akkor nem marháskodjunk, 1, 2, és ne kérje senki rajtam számon az eladott példányszámot. Mert az egy fokmérő volt, nem? Mert hogyha nekem X pénzt fizettek, és akkor mit tudom én, mondjuk fölment a duplájára a példányszám, akkor ugye az X-nek ugye muszáj növekednie, mert hirtelen akkor szomorú leszek, és akkor visszaesünk X-re. És azt meg tudom oldani. Vannak bizonyos határok fölfelé, de lefelé ott az végtelen. Na, mindegy. Viszont tehát, az egész ilyen történet, hogy mi meg hogyan került bele. Tehát a 90-es években ez már ilyen ipari tételbe ment itt. Azt, hogy utána közben változtak a géptípusok, ugye bejött a Atarik, bár az itt nagyon nem ment Magyarországon, de Amigák azok igen. Aztán utána elkezdtek a PC is elkezdett menni, mert vagy egyre jobb ilyen videókártyát adtak. Voltak, akik aztán váltak el az egész történetre ipari tételbe. Tehát így, mit tudom én, ismertem őket. A 90%-a az Amigát, mit tudom, régen a 64-esnek a Maxon keresztül jött be, mert ő volt a legaktívabb ilyen csereberélés. Hát én nem is tudom, gyakorlatilag szerintem csináltak egy külön postaállomást neki, tehát így ennyi vackot én nagyon sokat hozott be ő, de mondom, akkor, amikor már lehetett mozogni, tehát
mit tudom én, 87 előtt igazából az ilyen swapperek hozták be ide ezeket a cuccokat, és akkor utána itt meg, mit tudom én, ilyen művelődési házba, meg ilyen egyéb helyeken. Aztán utána, amikor már Commodore világ hozzáférhető volt, akkor ott is. De általában, hát tudod, ilyen egyik ember a másiknak lemásoltak, utána a másik ember aznak más volt az ismeretségi köre, úgy ment. Aztán utána meg már nekiálltak üzletet csinálni belőle. Hát én dolgoztam grafikusként egy olyan hardware forgalmazónak, de úgy, hogy ilyen 1500 monitort hoztak be a 90-es évek közepén per hét. Üzéből, gépből, meg egy 3-4 ezer. Ő úgy kezdte, hogy még megpattant valamikor a 80-as években név és cím a házfelügyelőnél, megpattant az országból, és akkor utána, amikor megkapta a német állampolgárságot, akkor ipari tételbe csempészték be a Commodore 64-eket. Mert megvettek ki mit a X márkáért, és itt meg 8 x-nyi forintért. Innen meg elvitt valami akármilyen áru, teljesen mindegy. Még ha visszaváltotta és utána egy csomót vesztett az árfolyamon, akkor is ilyen 5-600%-os hasznot tudott érni, úgyhogy gyakorlatilag semmi gond nem volt, mert hát emeltek ugye vámot kellett volna fizetni, de hát mindenkinek szar volt a vámot ezt ott helybe kifizette ő, valljuk be, csak nem az államhoz folyt be, hanem a vámosnak a családjához. De hát ez vámos pércs. Tehát így van ez így. Voltak ilyen nagyon ilyen őrkény, tipikusan, hogy ő aztán mindenképpen beszélni akar velem, tehát így, és akkor mit tudom, az őrkényen keresztül ismerte a Vaxot, tehát mondta, hogy nagyon sokat hoz be, meg ő is tehát az egy ilyen volt egy ilyen, az FBI az akkor elég jó nevű valaki volt a Facsi, a B volt a Vax, valamilyen Balázs volt, ő nem tudom már milyen, az így meg valaki volt, nem tudom már mindenre emlékezzek ilyen, mikor volt ez 40 valahány éve, vagy 40? Nem, 30 valahány éve. Tehát rajtuk keresztül nagyon sok jött be, de ott a Vax volt az igazán aktívabban, hogy mondom, az új-zélandiaktól kezdve, de ilyen Magyarországon, egy kommunista országban, Új-Zélanddal levelezik. Tehát így, és az csak egy volt. Tehát ő neki szerintem ez volt az élete, hogy egész nap vacakolt ez a története, csak hát ezt ugye nehéz velnek elmondani, hogy nyugodtan levelezhetek Új-Zélandra, először telefonomat, és már is nyomom, csak akkor ez nem egészen így ment. Mert hát maradjunk annyiba, hogy a telefonért kell, egy otthoni telefonvonalért kellett 3, 4, 5, 8 évet várni, nem hogy egy mobiltelefon, meg hogy azonnal egy másodperc múlva ez a kontaktusba tudsz lépni vele. Hát ez a posta nevezetű valami volt, és az 3, 5, 8, 7, és ráadásul hát a Vax meg ipari tételbe, hát ugye ez nem volt ingyen, már akkor se a floppy, tehát az adathordozó. Hát valakinek, tehát ő tök vakon küldött el ilyen cuccokat, és azok a csávok is tök vakon küldték el ezeket a cuccokat, hogy hú, valami magyarországi kis csávó, tehát így. De működött, úgy látszik, tehát így nyilván volt ennek valamilyen ilyen szocializáló ereje ennek az egész dolognak. És akkor ráadásul meg tudod, mit tudom, amikor kóderek gyorsan beírták az intróba, hogy akkor hello ez, meg hello az, minden csapatnak 3 neve volt, BCD, FGH, FBI, tehát így teljesen mindegy, és akkor ott hellózgattak egymásnak, de hát ugyanígy jöttek be, kicsi tételbe a játékok is, aztán utána itt lett terítve, tehát akkor is bizniszeltek vele, hát nem kell ez közgáz, hogy tudom, valamit megveszek 20 forintért, mert lemásoltam Csokonaiba, vagy akármilyen klubba, hát hogyha 2 embernek eladom 20 forintért, akkor már van 20 forint hasznom. Hogyha 4 embernek adom már 20 forint, és hogyha ezt 10 játékkal csinálom, tehát így innentől kezdve megint a 100-szoros szorozatot lehet nézni a forintba, mert most egyszer a történet, amikor elkezdtem dohányozni, akkor 8 forint volt egy doboz Szofiánál, most meg 1300. Tehát innen lehet, és ugyanaz a Szofiánál, illetve egyre kevesebb van benne. Tehát így ennyi, de tök ugyanúgy néz ki. Tehát végül is itt aztán utána már az itteni terjesztés olyan ismerős, mert ilyen rádió Bemba, vagyis a szájrádió egymás között, ugye. De hát ez ugyanúgy, mint bármilyen más ilyen kulturális közegben, tehát így, hogyha valaki rááll, mit tudom én, a AD&D-re, akkor ugye megtalálja azokat az embereket, akik úgy szintén, csak akkor nehezebb volt, azért voltak ezek a mindenféle, teljesen mindegy, hogy a kutyatenyésztőknek a szakköréről beszélünk, vagy pedig az, hogy mit tudom én, számítógép kedvelők köre, vagy mit tudom én, sakkjátékosok, azok megtalálták egymást, voltak 5-6-an, utána az 5-6 ember, az nyilván más ismerősei voltak, és akkor szépen egy 2, 3, 5, 8, 10 hónap alatt elterjedt, csak hát a lényegesen lassabban, mint most.
engem szórakoztat az, amikor írok. De hát meg az volt, hogy hát azért ne ragadjuk ki az időt ebből a dologból. Tehát amikor itt szétverték pontosabban saját magába omlott a drága jó szocializmusunk, és utána megjelent ez a vadkapitalizmus, itt azért milliók vesztették el az állásukat. Én meg a Szabadsághegyen béreltünk ez volt a szerkesztőség, az egy albérlet volt, de én ott is laktam, és minden nap lebalaktam, és ezt saját magamnak teremtettem 20-21 évesen. Tehát én valahol hálás vagyok a sorsnak, hogy nem kell, itt 40%-a effektíve munkanélkül volt az országnak, mert milliók vesztették el az állásukat, nem tudtak hova menni dolgozni. De most egyszer a történet, mi meg olyan volumenbe adtuk el ezt, mert ezt ketten csináltuk. Tehát bármi, ami belement pénz, és ráadásul hát utána már saját magát eltartotta bőven, ami csak jött belőle pénz, az mind a kettőnk zsebébe, és így ezt saját magunknak csináltuk, nem volt főnökünk, én akkor kértem, amikor akartam. Hogyha azt mondta, volt olyan 90-ben, hogy hát akkor én most lemegyek Balatonra egy picit. És akkor lementem június 2-án Balatonszepezre, mert én azt bírom, a Lászlónak ott volt a tábora, és akkor utána visszajöttem szeptember 5-én. És ennyi. De akkor nincsen nyári szám. Mert nincs. Az kész. Tehát azért ez nem volt rossz. Tehát saját magadnak csináltad, de nem is ennek indult. Na de hát aztán végül is annyi volt benne, hogy nem mondom, pont jókor voltunk, pont jó helyen. Tehát így utána megjelentek ilyen emberek, hogy akarnának hirdetni. Ebbe az újságba? Jó, mit szeretne hirdetni? És mit tudom én, teljesen minden, voltak olyan vacak hirdetések, mint bútoráruház, meg miért akar ez? Jó, de hát most érted, ma már ugye az van, hogy akkor különféle fontos Ferencek mennek, hogy ez egy nagyon komoly szakmai újság, nagyon komoly célcsoporttal. Tehát így előadják ezt a történetet, én meg ott megkérdeztem, hogy miért akar pont ebben az újságban hirdetni, ha hogy eltettem volna pénzét. De mindegy, szóval így érdekes volt, és akkor meg mondom, hogy jó elszórakoztattad magad, nincs főnököd, így jó dolgozni úgy, hogy egy viszonylag jó életszínvonalat tudsz tartani. Most nem millió mosok lett, nem senki lakás belőle, de mit tudom én, ha ma valaki mondjuk egy Java vezető programozó valahol, akkor körülbelül azt azért hoztuk mi is. Tehát azt azért nem engedheti senki meg magának, hogy 3 hónapra elmegy egy bérelt házba Balatonra, leszarom, hogy most akkor jön-e pénz közbe, vagy nem. Tehát ez viszonylag jó volt, de mondjuk ez szerencsés dolog volt. Hát ezért kell erőltetni azt, hogy ezt akarom csinálni. Jó, a másik fele meg az volt, hogy nem tartoztunk mi senkinek se felelősséggel, viszont a mi pénzünk is volt benne. Hát ez nem a cica adta, tehát nem adod, nem, akkor egyébként még azért volt ez a sok ember ugye munkanélkül, mert hogy nem tudtál bemenni a bankba, hogy adjon már egy kis pénzt. Na jó, hát semmi gond, hát a lakásod, hogyha ideadnád, akkor. De ez most is megy, tehát így, csak most már ez így nem annyira. Tehát a saját pénzünk, amit megkerestünk az Elesinél a saját munkánkkal, de úgy, hogy abban benne volt az, hogy nem 8 órás munkaidőben dolgoztunk, hanem 350 óra, az a minimum volt egy hónapban. Tehát azt hozd le, az napi 11 vagy 12 óra. De úgy, hogy ilyen non-stopokba, te néha egy napra hazamentél. Tehát amit abból megkerestünk, az átment ebbe, amit meg ebből megkerestünk, abból meg egy életszínvonalat tudtunk biztosítani. Csak aztán nem volt már benne egy ilyen 2-3 év múlva. Én unnom az ilyen verkliket, tehát ezt mindig ugyanaz, arra is meg azt szeret, és akkor mondtuk, hogy na, akkor egymásnak. Aztán utána, hát most, hogyha valaki nem tartja össze, tehát így még próbálkozott 1-2 évet, de hát aztán utána az így mert ez nem úgy megy, hogy ha oda csődítesz 6-8 embert, hogy akiket nem tart valaki össze, mert onnan kezdődik már egy szerkesztőség. Hogy majd azért van valaki, aki megmondja, hogy fognak a dolgok zajlani, mert az, hogy mindenki azt csinálja, amihez kedve van, az úgy már nem lesz jó. Tehát így, hát ez volt ennek a baja. Egyszerűen történet, én mondjuk karakterileg vagyok olyan, hogy ha nálam a Uber dicséret az az, hogy egész jó. Tehát így saját magamon is tudok rögni, sőt azon tudok a legjobbet, tehát így nekem sosem volt elég jó minden. Tehát így akkor mi a következő lépés? Hát pontosan azért, tehát az, hogy ezt csináljuk, meg a világ ugye változott, tehát így 92-ben, akkor már
mit erőltetjük ezt lehetett látni, hogy a 8 biteseknek vége. Tehát most akkor valamerre el kell indulni, mert akkor vagy PC, vagy Amiga, de Amigában meg nem adtak el annyit, hogy akkor érdemes lett volna egy Amigás, próbálkoztak Amigás újsággal, tehát így csak egyszerű a történet. Ha már értesz ahhoz, amit csinálsz, mert ha más nem, akkor legalább veszed körülötted az adást, PC-s újságot kellett volna csinálni, csak akkor meg annak még nem volt, a többinek meg már nem volt annyi, akkor egy hibrid újságot kellett volna csinálni. De mit tudom én, hát így alakult a dolog. Tehát így azon kívül meg az 576-osok jól csinálták, hogy akkor átálltak erre a konzolokra. Tehát ugye a 92-93-ban már elkezdtek az a Nintendók meg egyéb vackok felfutni, egyszerűen ott kétfelé ágazott ez a dolog. Tehát maradnak a házi számítógépek, ugye azok a játékok, meg maradnak az ilyen cél direkt erre kifejlesztett, tehát a konzolok. Aztán akkor utána gyakorlatilag ez is összeborult az egész történet. Már gyakorlatilag az Xbox az ugye milyen konzol, az egy PC, csak nincs rajta Windows. És milyen jó gyors. Tehát így nincs ezzel semmi gond. Tehát ennyi. De kihívás minden napra volt valami kihívás, teljesen mindegy, hogy most ilyen APEC vizsgálat van, vagy mit tudom én, ezzel kell, mert lehet így rögcsélni rajta, de hát ez egy csomó dolgot kell csinálni egy ilyen újságba. Tehát a kezdve, hogy mi legyen a címlapon, hogy lesz ebből címlap, meg legyen írva, akkor ez nem fejezte be, bla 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 bla, és így tovább, meg hát van az a back office, tehát hogy el kell menni a remittendáért, akkor tárgyalni kell ezzel, bla bla bla, meg mellett ezért csináltunk mást is, tehát akkor csináltunk ilyen évkönyveket, akkor még egy 200-300 oldalt írjak meg, az meg, hát tehát jó, hát megcsináltam, tehát így jó, hát is fölfújt újság lett belőle, de megvették, tehát ez semmi gond nem volt vele. Jó volt, egy 3-4 évig, vagy 5 évig jó el voltunk vele. De mondom, hogy az egyik az a másikból következett, meg az, hogy nagyon jókor voltam, nagyon jó helyen. Tehát így a többi aztán az már teljesen másfajta, tehát mert ugye 97-től 2000-ig voltam az 576-nál, 2000-től meg 2003-ig a Fogelnél, amit a Gurut is kiadta. Tehát így, meg még most is adja ki. Ott már próbáltak ilyen professzionális dolgot csinálni, de az is ilyen sajátosan magyarul, de szerintem az nem témája ennek a dolognak. Tehát már a Fogelről beszélek, ez már a világ életében családi vállalkozás, az 576. Sok figura volt, meg ráadásul egy csomó figura, utána maradt is az ilyen számítógépes fronton is, mert tudom én, például hát meghalt már szegény, volt a Gyúk bácsi nevezetű ember, hát ő még nekem írt valamikor levelet, ő ilyen AD&D is valami volt, és még talán 7. vagy 8. Commodore világban kezdett el írogatni hozzánk. Ilyen AD&D-ket, azokat mind megcsinálta. Meg ő értett is hozzá, tehát én nem voltam ennyire rágyógyulverre, mindegy. Aztán utána tudod, ment ott tovább az osztódásra, tehát csomó ember volt, tehát mit tudom én, akik ilyen Commodore világon keresztül kerültek bele ebbe. De mondom, volt ez a figura, tehát az sokat levelezett, ilyen nagyon magányos gyerek lehetett, egy 100 szalombatai csávó, Sebinek hívva, nem tudom milyen Sebinek hívták, és akkor teli volt az újságok azzal, hogy egy ilyen fiatal lány megfojtottak 100 halombattán, és mint kiderült, ennek a Sebinek volt a húga. Tehát ilyen, jaj, tehát így nagyon kicsi lett akkor hirtelen a világ. De mondom, hát ilyen nagyon sok ember volt, ugye, most egyszerűen ez egy elég nagy résztől hát az 5 év az elég 5, 6, 7, 8, úgyhogy csak ezt a Commodore világos részt nézzük, az ott elég sokat ölel föl, és hát ugye akkor indultak ezek az újságok. Utána egy csomó, hogy elkezdtek szaporodni, tehát mit megjelent 2, 3, 5 szám, aztán mit tudom én, akkor a Guru azt túlérte, tehát átment lemezújságból nyomtatott újságba, hát ez még a mai napig is létezik, csak ott is aztán ilyen cserék voltak, de hát ez már szerintem egy másik történet, nem pedig az, hogy hát meg akkor ugye végül is mondom a 90-es évek közepén a régi ilyen másoló lovagok, egy része az elkezdte kifehéríteni a boltját is, vagy hardware-rel, vagy pedig ilyen
hivatalos szoftverkereskedelemmel foglalkozott, aki meg nem, azt meg lecsukták. Ennyi, úgyhogy közben ez egy nagyon ismerős brigád volt, hát mindenki ugyanezt csinálta. Csak hát az egyik az elismert valaki lett, a másik, az meg leültették. Hát van az úgy, hogy kettős mérce. Na, ilyenek voltak a kihívások. Tehát az elején a bürokráciával való vacakolás, aztán a nem törődömséggel való vacakolás meg, de ez egyébként mindig, mai napig így van. Tehát ilyen, hogy ez már egyébként nem tartozik ide, tehát már nyugodtan ki is vághatod, de hogy válaszoljak a kérdésre. Hát az utolsó újság, ez egy PlayStation-os újság volt, amit csináltunk 2004-ben, hát akkor adta el a Fletó, és az a nagyon jó brigád, a franciáknak a Nemzeti Hírlapkereskedelmi RT-t. Nos, a franciák meg akkor átépítették a saját rendszerüket, ez egy 6-8 hónapig tartott. Viszont akkor az történt, hogy te bevitted mit tudom, 10 000 példányat, akkor ilyen DVD-s volt, 2000-ig árultuk, 4,5 millió volt csak a nyomdaköltség. Tehát a Sony-nál nyomtam Grazba a DVD-t, az volt 2,5 millió, és 2 millió volt a 100 oldal újság, meg orosz kézbe, meg a 16 oldal melléklet, és akkor utána meg szépen összecsomagoltak, tehát minden egyes szám, úgyhogy még semmit nem csináltunk, az 4,5-be volt. És akkor utána a 4. számnál így elkezdtek visszajönni az eladási üzék, hogy nem vitték kiterjesztésre. Már pedig ezt nehéz eladni, amit te nem viszel kiterjesztésre. Csak hát a franciák épp akkor álltak át izére. Tehát átállították a rendszerüket, és kb. Az újságoknak a fele. De nem csak az számítógépes, a fele így csődbe ment. Mert egyszerűen ezt nem maradt 16 millió, amit így kidobtam a semmibe. Tehát így, most érted, tehát a külvilágnak akkor jókor voltam rossz helyen. Utána meg a Gyurcsány volt rossz helyen. Amikor nekiálltak szét, mert 2 év alatt elfogyott minden, és akkor utána nekiálltak szétrabolni az országot, és hát mivel kezdték volna, akkor franciáknak eladjuk a Nemzeti Hírlapkereskedelmi RT-t. Tehát így. Hát de így jártunk, de most egyszerre történet, más ember 60-70 évesen élvezi az életét, én meg 30 évesen élveztem, és akkor ez jobb volt. Most már nem jobb, de akkor igen. Tehát így ennyi. De én sem kültelki vagyok, ugye Pest-Lőrinc, de hát amikor meghallottad, hogy rákos rettenet, tehát bármi, ami rákos, annak az rettenet. Tehát, mert akkor ugye a tömegközlekedés is olyan volt, meg mi menjek ki? De hát most akkor ott nézzük ott az emberekkel egymást, és akkor utána nekem kell egyesével cserégetni, amikor ráadásul mi 10-esével cserégettük a kazettákat. Tehát, hogy mit tudom, jött valakinek egy stóc, tehát az apámnak ezzel a 15 vagy 20 évvel idősebb ismerősével, és akkor is úgy. De aztán utána mondom, én az iskolába is ugye már szereztem, tehát így a gimnáziumban ott az egy csomó ilyen Commodore 64-es, meg spektrumos volt. És akkor azokkal így, nekik is egy teljesen más brigádjuk volt, mert ugye gimnazisták voltunk, de nekik ugye ott volt az általános iskolai mindenkinek, és akkor onnan ott azért már lehetett cserégetni, és hát nem fogok oda kimenni ilyen 1-et, 2-t, 5-öt, meg nem fogok 10 forintért ott másolgatni. Ez 84. Tehát így, mondom, hogy sehol a Ferihegyen volt, ott valamilyen műszaki volt, Szűz Mária volt, és ott azért másképp mozogtak, meg ő ilyen elektronikus volt, tehát ő mindent vezérelt spektrummal, meg spektromániás volt, tehát először nála láttam microdrive-ot, és hát azért ezt nehéz volt, itt Magyarországon azt nem lehetett kapni, senki nem tudta, mi az. Na de ő valahogy ezt így, tehát nyilván volt valami Stewie, vagy akárki, akinek leadta a rendelést, hogy akkor ezt és ezt kell venni, és akkor az meg behozta neki. És akkor nyilván valami kesi. De hát így Magyarországon élünk még mindig, meg akkor is. Akkor meg pláne Magyarországon értünk. Meg egyszerű a Stewie-ket, meg a izéket nem vámolták. Tehát még most se vámolják. Figyelj, hogyha az ember ilyen tínédzser, tehát ilyen 10 éves, akkor az általában minden oké. Tehát természetesen mindent jobban tud a világnál, meg mi zenértünk is, tehát az első pangeneráció vagyunk, tehát így, aztán mindent jobban tudtunk, hogy azt hogy kell csinálni, meg minden szar. De hát ez minden tínédzser keresztül megy ezen, de hát nem volt az olyan rossz. Meg maradjunk annyiba, hogy ilyen játékok szempontjából. Tehát most azért volt valakinek 50 vagy 100 játék, azért az ki lehetett tartani. Tehát így el tudta magát foglalni. Tehát jó, amikor már megkattan az ember, és akkor már neki 1000 kell, meg 1500, úgyse tudsz minden játszani. Tehát így
Nekem is voltak kedvenceim, azokkal el voltam, különösen én jobb szeretem az ilyen újrajátszható, mert akkor más lesz, tehát mint a sakk, tehát vagy ilyen stratégiai játékokat, én azokat bírtam világ életemben. Mindenki el volt vele, aztán mindig jött valamilyen új tehát tudom én, mindenki szerette a Last Ninját, bla, az mindenkinek tetszett, az pláne, mert ott rájöttek, hogy akkor milyen jó lenne, hogyha több játékstílust így össze mixelnénk, és akkor az egy egész jó mixtúra lett belőle. Na, de hát mondom, azért eltelt az idő, tehát így nem egész nap ültünk a számítógép előtt, tehát mit tudom én fociztam 18 éves koromig olyan Budapest bajnokságba. Tehát máshol is kellett foglalkozni, meg ott volt még a zenekar, tehát utána meg az eltöltöttük az időt, nem egész nap ott ültünk, és akkor minden játék kell. Tehát, mert most egyszerű azt már megszoktad, hogy egy darab tej volt a boltban, most van 17. Na de most tudom, mi változott? Az, hogy még az tej volt, most már mindegy, ugyanabból a porból van. Tehát a 17 az szarabb volt, mint az egy. Tehát így ennyi. Azért nem is követem én abszolút vagy 15 éve ezeket a játékokat, mert mindenki úgyis láttam már mindet. Tehát az ilyen kvékek, tehát ezek a first person shooterek, ezt az X16-on vagy az X81-en a 16 kilobájtos valamivel láttam, ilyen karakteres grafikával, de ugyanez volt, hogy egy ilyen dungeonbe mentél, és akkor néha jött egy sárkány, azt hammereled. Ha kitaláltál időben, akkor a logikája már ugyanaz volt, csak ugye a technológia volt más. Tehát most sakkozni lehet így is, meg lehet akár mekkora felbontásban, nem fog a lényege változni. Tehát így nem is tudom, néha ilyen szíveket, azokat leszoktam ilyen régieket tölteni, azt azokkal néha elszórakozok, de hát az meg azért szórakoztat, meg csal. De csalni én is tudok, kimentem minden lépést. Tehát